Hölgyeim és uraim, ladies and gentlemen, a Red Dead Redemption, aminek nagyon jó kimondani, Red Dead Redemption első részével fogunk játszani, ami a legendás Red Dead Redemption 2-nak az első része, a sima Red Dead Redemption 2 nélkül. Tehát Red Dead Redemption 1 is lehetne, ha nagyon szeretnék. Valaki belefütyült a szövegembe. Ki volt az a köcsök? Jó, be is kussolt. Szóval, most át fogok alakulni Western hőssé, de mivel Amerikában... Hallottátok? De mivel Amerikában mindenki angolul beszél, ezért kell egy cowboy, aki érti ezt a tetves nyelvet, a kutyák nyelvét. Fogadjátok hatalmas szeretettel, óriási tapssal a csatorna elképesztő hírű fordítóját, Mr. Fekete Puttyot! Jó estét mindenkinek, sziasztok! Jó újra itt! Azt tudod, hogy a játék fütyül bele a... Természetesen. Rendben, jó. Rendben. Szerintem a chat is tudta, sziasztok. Csak te nem tudtad egyedül. Nem is baj. Hiszen igen, tudom, hogy te neked az agyad nagy térfogatát elfoglalja az angol nyelv, ezért nem érthetsz meg mindent. Igen, igen. Gondolod, minden szót kétszer jegyzek meg. Milyen durva, mert... Tényleg. Tudom, hogy szokott téged zavarni, úgyhogy most szólok, hogy a webkamerádnál ott ilyen zöld valami van ott az alján, ha megnézed a... Úristen, tényleg igazad van. Bassza meg. A mocskos kutyák elállították. Várjatok! Jó kis western. Várjál csak. Az a baj egyébként, hogy... Hogy a vihar? Mi lett ezzel? Egyébként tudom, hogy mi lett, csak akarom bemúszerolni a gyereket. Így. Lehet, hogy így jobb lesz. Ha nem lesz jobb, akkor valaki meg fog halni. Na? Hát, kurvára nem jobb, bassza meg. De mi a faszér? Már erre adjak még kakaót. Vakítsa ki a szememet. Hát... Most már a jó lesz, várjál csak. Hát nem. Nem lett jó. Hát a hónod alatt ott, amikor a kezedet... De az mindig zöld a hónom alatt. Hát... Most figyelj! Most már nem lehet gond. Mindig? Nem, most már nem. Mondd, hogy már jó. Nem hallom! Szerintem jó. Jó lett. De most ugrik, hogy visszaveszem a izét, akkor is jó. Akkor se rossz, ugye? Egyel visszavettem a fő fényt, hogy ne vakuljak meg. Jó. Jó? Nekem tetszik. Jó van. Akkor bár hogyha maximalisták akarunk lenni, akkor mi van? Bal könyök, az melyik? Ez? Ez a bal? Jó, van, egy kicsit jobb lesz a fény, most sötét van szemből. Hopp! Valaki bezenélt megint. Na jó. Elnézést. Ennyire szerintem jó lesz már. Na várj, most ha megnézem én is nagyban, mert nem látom nagyba igazából. Kivetítő. Azt kell tudni, hogy Fekete Puty is streamel, tehát a Fekete Puty csatornára akár föl is iratkozhattok. És hát megnézhetitek, hogy milyen az a rész, amelyik nincsen. Ja, igen, baszki. Hát minden... azért ez túlzás, de... Tehát, hogy... Jó, az így. Most jó lesz így. Nincs más le... De várjad, ez meg miért tűnik át? Oda nézd, ez valami kurvára nem stimmel itt emberek. Jézus Mária. Jézus Mária.
Jó, mindegy. El kell fogadjuk ezt így jónak. Annyira nem szar egyébként, mint amennyire gáz. Na kérem szépen, szóval, ugye ez a játék, hát legendás, hírű. Nem tudom, az első részét te végigjátsztad-e? Az első részét azt én, hát ez egy 2010-es játék, azt hiszem, úgyhogy akkor még nem volt se keresetem, se vasam hozzá, úgyhogy YouTube-on végignéztem a végigjátszást, arra emlékszem. Tényleg? Igen. Az kemény. És jó volt? Úgy emlékszem, hogy jó volt. Hát olyan, szerintem hasonló a minősége, mint a második résznek. Amit tudni kell erről a játékról, az még az, hogy fordítva van, úgy értve, hogy a második rész, amit te már játszottál, az ennek az előzménye. Érted? Igen, ennek az előzménye. Igen. Tehát akkor én most folytatom a igen. Kettőt? Igen. Igen, tehát te csinálod jól. Mindenki rosszul csinálta eddig. Ó, hát mert hülyék. Viszont akkor, aha, de kár, hogy elfelejtettem az egész sztoriát nagyjából az első résznek. Hát ugye... Vagy a kettőnek. Hát ugye az előzménynek valami olyasmi sztoria volt, hogy a vadnyugaton már ez a, ezeknek a rablóbandáknak és hát ezeknek a bandáknak az ideje úgymond lejárt, tehát szorítja ki a törvénykezés ezt a fajta életmódot és bűnözési stratégiát a társadalomból, igen, és az egyik, ilyen utolsó, banda voltunk mi, ugye a Wanderlin Gang, akit az a holland csávó vezetett, és hát ilyen telmélekülli tengés-lengés volt, és végül ugye a fő a banda vezér az gyakorlatilag úgy akarta megoldani, vagy megváltani a saját szabadságát, hogy oda dobja a bandát, és akkor őt kellett levadászni. Erre pontosan én sem emlékszem, hogy milyen volt, mert, vagy hogyan volt a részleteiben, mert ugye 18-as játék az is, és akkor játszottam vele szerintem utoljára, illetve, hogyha már itt tartunk, az egy érdekes tény a csatorna, a TED csatornát kapcsán, hogy a fordítózás, mint jelenség, az a Red Dead Redemption 2-vel kezdődött. Igen, nálad, ugye? Igen, a fordítózást tehát, igazából. És a Red Dead Redemption 2-t az a csatornának az első játékai közé tartozott még, de belekezdtünk, és aztán beszart. Nem bírta a gépem. Volt egy ilyen szakasz is, azt nem tudom, hogy már akkor is fordítottál, és akkor félbehagytuk. Aztán megint elkezdtük. Hát ott online-nal is toltad, azt hiszem, ott a Borssal voltak ilyen közös szerepjátékos dolgok. Azt hiszem, de az, hogy végigmentünk, ez egy azért rohadt hosszú játék volt, arra már nem emlékszem, hogy mi ketten végig toltuk-e. Jó hát kérdés. Utána már váltogattunk, vagy te, vagy Bors. Ja. Úgyhogy, na jó, hát, tehát egy... akkor igazából az a lényeg, hogy tehát ezt a bandát elkezdték szétszedni, de most akkor mi volt a vége? Az, hogy meghalt a főhős, nem? Meghalt a főhős, és utána ugye volt még egy ilyen 20% a játéknak, amit már az ő ilyen kis mentoráltyaként mentünk, ugye volt az Arthur. Ja, igen. A jó ízes beszédű fickó, és volt a srác ugye a John Marston, akinek már gyereke családja volt ugye már a bandán belül, és ővele bosszultuk meg az Arthurnak a halálát, a szemét banda vezért vele találtuk meg. Aha. És vele is megyünk majd most. Tehát az ahogy Arthurra? A kettőben... Nem, az Arthur meghalt, a John megbosszulta őt a végén, és a Johnnal megyünk tovább. De ez várja, a fekete hajú az a John? A fekete hosszú hajú az a John. A barna hajú kalapos, aki egyfolytában cigizett, és ugye tuberkulózisos is lett, ő volt az Arthur. Fú, basszus, el nem emlékszem például. A fekete hajú csávúra emlékszem, mert az marad meg a végén, az a lehet házat építeni, meg ott kolbászolni össze-vissza. Igen. És hát az Arthur egész szépen megépítettem a házamat, de akkor az Arthur is megpusztult. Hát várj, ez az Arthur nem az, akivel végigvittem az egész játékot? De igen. Ja, rendben van, de kinek lett családja? A Johnnak? A Johnnak lett családja, már igen, már az elejétől kezdve. Akkor meg vagyok, tehát volt a főhősünk az Arthur, akit megbaszarintottak, és utána John megbosszulta annak a gyilkosát, és utána Johnnal lehetett családot építeni, meg kapálni, meg szartakarítani, meg egyéb ilyen
kicsit talán ennél bonyolultabb, de amúgy a megbosszulás része az azért annyira nem igaz, mert a banda vezér, meg az ők is ilyen simlis jobb keze, aki mindig mindenből keresztbe akar tenni nekünk, a Majka, azt hiszem, Majka, egy szőke bajuszos fickó. Ja, igen. Az egyfolytában, tehát azok leléptek, és végül csak a Majkát sikerült kinyírni, mert a Dutch, ugye a fő banda vezér, az meghalt, az nem halt meg. Ő csak a végén visszaállt a mi oldalunkra, és megöltük ketten a szőkét, és azt hiszem csak ilyen révületben ő csak elsétált, mi meghagytuk. Aha. Valami ilyesmi volt vele. Tehát a Dutch és az él. A Dutch az még életben van, azt hiszem, és ez lehet, hogy itt fontos lesz. Azért fontos ez, hogy nem vérbosszú volt a Dutch-sal, hanem csak ilyen szegről végről megváltás történet. Igen, Dutch elsétált a naplementébe. Ihanter is itt van, igen, Curtis. Ja. Curtis az is. Még jöhet Majka mellé. Dutch elsétál a naplementébe. Utolsó szava az volt, hogy ebbe még ma belehalok. Igen, van-e még Majkás Curtises poén, akkor tegyük ki az asztalra, jó, hogy ne maradjon bent semmi. Nem halt meg, csak eltűnt. Az a baj, nem tudom a szövegét, pedig majdnem üdvözlete magás, és kedves foggereknek, szeva, Ihanter. Na, kérem tisztelettel, én rá fogok nyomni, beállítottam annyit, hogy legyen felirat. Fölküldtem a grafikát az egekbe, mert tudom, hogy nagyon régi játék, és az én gépem elvileg magalázó módon nagyon durván viszi majd. Úgyhogy ez már több nem kell, csak hogy lenyomjam a gombot. Play. Hát a hardcore-on semmiképpen sem, mert a hardcore már eleve durván hangzik. Miért nincsen normál, közepes, meg izé? Normál elég lesz, nem? Nem tudom, milyen nehéz a játék, de... Erre a játékra elvileg adtak már ki magyarítást, de az új PC-s verzióhoz azt hiszem nincsen. Valami ilyesmi van, úgyhogy lehet, hogyha tetszik a játék és végigvisszük, akkor már nem ezügyben fogom fárasztani a drága fordítókat, hanem majd a következő angol játékkal. Nem tudom, te mit tudsz a fordításról egyébként. Én sem. Figyelj, ugye mivel én tudok angolul, ezért engem nem érdekelnek a fordítások. Ez egy ilyen paradoxon. Fogalmam sincs. Már. Hát én nem szoktam nézni, mert én megértem, amit mondanak, tudod. De hát nem kopik az agyad. Nagyon vigyázni kell ilyenkor az agyadra, hogy az kurva veszélyes állandóan használva van. Az angol? Vagy az agya? Látod, már kopik itt. Igen. Normára, mester, normára, én is azt mondom. Legyen normál, kezdődjék hát. Az anyát, picsáját, hogy mindig van még egy kérdés. Mi van? Ha nincsen mentett fájl, ezért mit szeretnél tenni? Menj, mész, R betűvel mész tovább mentés nélkül, vagy indítasz egy új játékot, amit őszintén szólva nem tudom, hogy mi a különbség. Te már ezt elkezdted játszani? Nem. Eddig jöntem csak el, beállítottam a dolgokat. De nem, még csak a demóját, vagy a, nem tudom, van-e movie az elején, de azt sem néztem meg direkt. Jó, hát akkor kezdjük el szerintem a New Save Game-mel, hogyha... automatikus autoszév van benne, ezt jobb, ha tudod, kész. És ezért állít meg minket, meg még beszélgetünk erről órákat. Hát látszik, hogy nem mai a játék, baszki. Na! Le akarok nyűgöződve lenni. Milyen grafika ez már, Na jó. Milyen a víz? Köszi, Vegmandrill. Milyen már a mozgás? Az egészségügyi elényéről beszél a kis srác a cigizésnek. Tárulja az újságot.
ez az emberünk, nem? Igen. Rockstar Game Presents. Az volt a vége, hogy elkaptak a rendőrök. Pont ezért az a tervem, hogy kiviszem a kettőt, aztán modolva szépítve az egyet. Hát most nincsen modolva. Modolás az általában nem hivatalos tuningolást jelent. Ja. Finally bringing civilization to this savage land. Mennyire örül a néni, hogy civilizációt hoznak a vademberek földjére, és nem is érthetnének. Nem is értetne jobban egyet. Milyen jó, hogy segítséget nyújtottak a helyi lakosoknak, ugye most a őslakosokra gondol. Hát itt ment egy ilyen romantizálás a terjeszkedésnek ezekre a földekre. Itt az atya mesél egy kis megváltástant és a pokorra jutásnak a, illetve a mennybe jutásnak a menetét. Eddig a vademberek úgy értek, mint az állatok, de most már sokkal boldogabbak. Igen, én is így olvastam. Nem csak, hogy most már motorautóik vannak az embereknek, de úgy hallottam, hogy hamarosan repülni is tudunk majd. Nem, csak az angyalok tudnak repülni. És akkor itt a lánya kezdi mesélni a elméletét annak, hogy előfordulhat ilyen, de az atya az ellenkezik. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Ez a Mr. Jones ilyen helyi politikus, úgy tűnik kormányzónak indul, és ki akarja takarítani az államot. Hát külön véleményem vannak. A másiknél szerint ez a fickó inkább ilyen háborús, erőszakos maradványa egy másik kornak. Ellenben sok kapcsolata és sok barátja van a politikában. A pénz nem minden, van, amit a pénz nem tud megvenni. De azért úgy tűnik, hogy szavazókat tud venni. Arra kell, hogy azt kell tudnod, drágám, hogy azért jöttünk ide, hogy terjesszük az evangéliumot, és ez, hogy milyen hatalmas lehetőség nekünk. Lánynak nehezére esiknia megkülönböztetni a gyűlöletteljes és egy szeretetteljes cselekedetet. Ez tényleg eléggé zavaró lehet, de az egyetlen dolog, amit tennie kell a lánynak, hogy a atyához oda megy segítséget kérni. Megérkeztünk Armadillóba. Nem is volt vonatrablás, meg Mandrill. Igen, a hipervonaton ülök inges alak. Ó! Ez meglepően hasonló az előzőhöz. Ez az. Mármint úgy érte, hogy térkép, meg minden. Vannak lovak, meg minden. Valamit úgy ért, hogy... na ez viszont jól látható X, tehát...
Föl lehet segíteni? Mr. Marston, itt vagyok. You must be John Marston. Sometimes. Biztos te vagy John Marston. Néha. Blackwater-i haverjai fölbéreltek minket, hogy fölbérelték őt, hogy segítsen minket körbevezetni. Kicsit visszautasítottuk azt, hogy a barátainknak hívja őket. Lehet, hogy lejjebb szedtem egy kicsit a hangodat, én azt látom, hogy az nagyon hangos a játékhoz képest, de ha nem próba. Így van, akkor szóljatok. Próba. Figyelj, jó a hangja, ugye? Akkor már azt nem, is de... beszéljük meg, igen? Hogy a fordítás az hogy legyen, tehát hogy 3-4 soronként fordítsam, vagy majd várjak egy, mit tudom én, egy jelenet végét. Hát figyelj, ahogy bírod. Nem tudom, hogy milyen a szöveg. Dramaturgiai érzékkel, azt mondod? Igen, minimális. Köszönöm, hogy bízol benne. Elvárnék, már párszor már dolgoztunk együtt. Igen. Csak nem azt akarja, hogy szálljak föl a lóra. Azt a mindenit, inges alak. Játékbeli kocsmára. Ó, hát nagyon szépen köszönöm. Ez óriás csír, már milyen rég nem volt óriás csír, kérem szépen a csatornán. Ez fantasztikus érzés, köszönöm szépen. Sose felejtem el. Róla leszel nevezve a ló. Igen. Ja, tényleg. Lehet, hogy inges alak lesz a ló, hogyha... Vajon most fut a ló, vagy kétszer kell megnyomjon, hogy is volt ez? Hát ez ennyit tud. Ja nem, tud ez. De hold control, slow up. So it's Fort Mercy you wanna visit? That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time. Duplán kellett menjön. Jönöm három. Aha. Jönöm tartani kell. Aha, jó van. Akkor mégiscsak ezt csak ideig nem működött. Érdeklődött egy kicsit irántunk, és mondta, hogy rég nem kísért senkit Fort Mercerre. Szevaszt, Vart! Sokkot kapott a chat is ettől a csírtől, nem csak én. Ezt a hónapot meg is oldott, azt szerintem inges volt. Olyan hangja van az öregnek, mint a fingott volna. Most azt mondta egyébként, hogy Armadillo-ba sok időt tölt, ezt tud neked nőket szervezni. John meg azt mondta, hogy hát sajnos ő egy házas ember, de ezzel azt mondta a másik, hogy hát mind azok vagyunk. Annyira nem szar a grafika. Ez egy nyílt világ? Igen, ez elvileg ugyan hasonló, mint a kettő. Mikor jött ki, amikor a izé? A Skyrim? Pont! Szerintem az is 2010-es. Közben itt a Jake próbál minket a kapcsolatrendszerünk alapján behatárolni valahova, és hogy kiről mit tudunk. Nem úgy nézel ki, mint egy Blackwater-i fickó. Azért, mert nem vagy, az vagyok. Szóval nem tűnsz nagyvárosinak. Azt mondja, hogy Blackwater nem is nagyváros, inkább egy kisváros nagy tévképzetekkel. Told me he was out in Blackwater a few months back and saw one of them newfangled carriages without horses. Is that so? And you wind them up like a clock. Most meséli nekünk, hogy egyik barátjától hallotta, hogy látott ilyen új fajta szekereket, amiket nem hajtanak lovak. Damn coyotes! What a waste of good meat! Almost there, Mr. Marston. Just over this hill. Vannak a kojótok. Hol? Hát valahol biztos, Jake kiszúrta. Egy évvel a Skyrim előtt jött ki PS3-ra, a térkép részben azonos a második résszel.
Some gang rode in and took the place over. Itt ezt a Fort Mercer-t kéne kipucolni. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Mert valami banda befészkelte magát. Ide ez az első feladata, amit a megbízói adtak neki. De ez az öreg fasz a megbízó? Nem, ez az öreg faszi, ez aki... Azok a voltak a megbízók, akik így körbeállták őt, tudod, mielőtt felszállt a vonatra. Ez a fickó meg az itteni idegenvezetője, úgymond. Azt mondja, hogy ez lenne az első feladatod, befészkelte magát ide egy bűnbanda, tessék. Elővettem a fegyvert, pedig senki nem mondta, hogy hogyan kell. Egyébként igen, a térkép az annyiban azonos, hogy ez az egész térkép, ami itt van, az mit tudom, egy harmada a kettőből a térképnek. És milyen hosszú a játék? Figyelj, a te esetedben nem tudom. Én egyszer majdnem megtippeltem neked a GTA-t, de többet nem merek. Ja, igen, mert te nem tudsz tippelni. Igen. Hát ide jöttem, gondoltam, hogy nem jövök ide lóval. Egy az egyben, mint 41-ben a bejárathoz. Kezdődik a kapunk keresztül üldöltözés. Bill, érted, jöttem. Bill Williamson! Come out here right now! Mutasd magad azonnal. Go away now, John. Don't make me kill you. Menj el innen, John, ne kényszeríts, hogy megöljelek. Senki nem akar megölni senkit, Bill. You must think I was born yesterday. Azt hiszed, tegnap születtem. Mindig azt hitted, hogy idióta vagyok. Ez nem igazság, Bill. A testvérem voltál. Azért értem, hogy megmentselek. Úgy nézek ki, mint akit meg kell menteni. Bill, kérlek. Meg fognak ölni mindannyiunkat. Tudok segíteni neked. Azelőtt nem próbáltál megmenteni. Mindig úgy tűnt, mintha csak magadat akarnád menteni. Na, kicsit bátorítalak, hogy gondold át ezt. Mindig is, ahogy is mondjam, megvolt a beszédednek a módja. Most már mások az idők, most már én vagyok a főnök. Nincs több Dutch. És te sem vagy már. I implore you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Most én ajánlom neked azt, hogy menj vissza, és mondd meg nekik, hogy legközelebb valaki más küldjenek, aki egy kicsit. Hát ennyi volt, köszönjük szépen. Majdnem kivittem a játékot. Ez gyors volt, nem? Mondjuk nem értem, mi volt a terv. Hát azért mondom, hogy ez ilyen rezsős megoldás volt. Gyere ki a kurva, ne! És nem is ennél közelebb voltam, bocsánat, valaki még odébb fújt a szél, mint egy ördög szekeret. Aj, de gagyi! Annyira nem reál! Annyira nem izé! Már rég ilyenkor a sólymok szét kellett volna kapják a szememet. Nem sólymok, mi az a dögmadárnak a neve. Keselyű, azaz, na, ennyi. Nekem itt nem mentse le magától a játék, mikor halott vagyok, getz. Oh, hello. Well, you're alive. Hát életben vagy. Úgy tűnik. So, how do you feel? Hogy érzed magad? I don't know the polite word for it. Nem tudom a szót rá. Idióta a szó, amit mi erre felé használunk. Mit csinált? Vagy mit gondoltál? Valami hülyeséget csináltam. A doki azt mondja, rendben leszünk. $15 lesz. Hadd kellett volna hagyni meghalni.
Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Bonnie McFarlane. I don't know. Miss az a még nem házas. Igen. Mindjárt megy a répázás! Készítsétek a makkokat, emberek! Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. See my hat? I have. And, most elmesélt, hogy mit akar csinálni, ez a Bill Williamson-t akar meggyőzni, csak ő hülye volt, mi meg még hülyébe. De ezt nem ismerjük, ezt, akit meg akar győzni. De ismerjük. Igazán? Azt a fickót, aki meglőtte? Igen. Ő egy volt banda tag. Mi volt banda társunk? And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Se köszöntük neki a segítséget, hogy megmentette az életünket, ő meg azt tanácsolt, hogy legközelebb ne próbáljuk meg ilyen serényen eldobni magunktól azt. Na, már tudok futni, ezt nézzétek. Van egy kurva nagy lövés a hátamon, de nézzétek meg! Oda néz! Oda néz! Megvan az első kör. Második. És meg lesz a harmadik. És most megyek! Oké, már rendben vagyok, emberek. Rendben vagyok. Nem fáj semmi. Up! Elnézést, nem önnel beszélgettem az utó előbb. De igen. És mondja, hogy vissza akarja fizetni ezt a $15. Mert a lovak azok föl vannak készítve, úgyhogy... Kövessék őt. Walk with Bunny. V. Hát ez azt jelenti, hát rászögeli a szemedet a fontos eseményekre. Én is erre gondoltam, de még egyszer nem láttak. Kicsit odébb tasz. Look V. Na, sok tudsz-e még lovagolni? Hogy a viharban, ne futni is tudtam ló nélkül. Gondolj, hogy lóval együtt majdnem. Ugyan már, Miss Bonnie! Az a lényeg, hogy a veszternősök mindig üvöltenek, és mindig úgy kell beszélni, ha veszternős vagy, mintha éppen szarnál! Rendben van, Miss Bonnie! Menjünk előre! Yeah, man! To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion. Itt van a vegyesbolt. Very convenient. I don't think I've ever seen a rent. Kiszolgálnak mindenféle bőrű embereket? Ha ugye, Bonnie? Mi? Ja, bizony! This one's for the horses. What do you think? I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Ez is körbe vezet minket. Itt tudsz majd lovakat szerezni. Tényleg minden közönségfilmben ott van Jack, ez igaz. Jack! Bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Try to keep up, will you? Ja, tényleg is túrházni is kell, mint... Ó, basszus, letúráztam a mikrofon, nem baj? Egy igazi cowboynak mindig túrhás a mikrofonja, paf! Na, volt-e a bájcsevejnél több? Nem volt semmi. Hát, igazából körülbelül... Szarvaslovak, oda nézzetek, mit? Na, semmit, csak tényleg az, hogy az elmúlt körülbelül 5 perc arról szólt, hogy körbevezetett és megmutattam, mi merre van ezen a helyen. Akkor ez a nő nem tudja, hogy én a kettővel már játszottam. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints. Szóval álljunk meg itt a háznál egy kicsit, amíg elmegyünk járőr, vagy mielőtt még elmegyünk járőrözni.
Várjunk, mert itt a finom mechanikája a lónak elbaszódott. Várjál, így, erre gyere! Úgy, gyere még, bazd meg, gyorsuljál be picit. Úgy. Jó, és itt fogok nyomni egy olyan F betűt, hogy leszakad a ló oldala. Így. What are you waiting for? Mire vár még? Igen. I don't bite. Nem harapok. Hopp. Ezt nem tudtam mondjuk. Nem is feltételeztem rólad egyébként. Ja, ott van. Oké. How about a cold drink, Mr. Marston? Itt szólna egy hűvös italhoz, egy hideg italhoz. Tudnék pihenni. Megmutatom a házat, ahol tudsz egy kicsit pihenni. Vagy tud egy kicsit pihenni. Makot elő, így van. Mr. Marston. Miss McFarland. Remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. Na most elhív minket egy kis járőrözésre is. Akkor makkos puskát viszek. Ugye emberek? Tudjátok, miről van szó, mi? We'd best get moving. This is a dangerous time of night for us. Itt aztán van volt pénz hódra. Mount your horse. Mount az a üljél fő rá, gondolom. Igen. De a mount az a hegyet is jelenti, vagy nem? Nem, a mountain jelenti a hegyet. A mount az így, ahogy leírod, és így, ahogy kiejted, az csak a... Szám. Vagy nagyon kevés... Nem. Hát a mount. A mount, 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 és a mount, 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 az a hold szája. Igen. Nem. A mount az a hónap. Azt szerintem arra gondoltál. De várj, a száj az mi? Mouth. Mouth, hát ezt mondom, add meg az egér, bazd meg. Ezért szar az angol nyelv, érted? Kicsit is be vagy baszva, már senki nem érti, miről beszélsz. Na ne vánszorogjunk, haladjunk, baby. Nem mondott, hogy most ide kötjük rá, kettő métert mentem a lóval. Nyulak vannak és lopják a káposztáret, úgyhogy tessék őket. És ez komoly. Persze, pisztolja. Vagy mi az, puskával, bocsánat. Én nem lövök nyulat. Jó, egyet, kettőt, azért lelövök a kurva anyjukat. Végig csak a répát eszi az a dög, mi? Ez az! Hegyétek a kurva nyulakat! Úgy van, gyere gyuszi! Kell kústartónak az egyik. Hol vagy? Hol vagy? Kemény az a vadnyugat, én mindig is tudtam. Nagyon durva hely. Ennyi kurva nyulat! Hihetetlen. Nem vadnyugat, hanem vadnyulat. Érti, Miss, ugye? Mi? Rózsaszín lovas. Megvan, igen, Bors. Igen, Bors, igazad van. A mount az jelent egy hegyet is, hogyha mögé rakod a hegynek a nevét. Tehát, mint a Mount Everest. Az a száj Everest. Igen, pontosan. Hát a munkás brit akcentus valószínűleg azért ilyen érdekes, mert a munkás hazament részegen, és a gyerek azt hallotta. Hú, várják, hogy mi van itt? Lovakat is lelőjük? Kojotok. Kojotok! Na, kojot! Szereted a kojot? Ó, fejbe lőttem a lovam. Ó, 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 van olyan veszterhős, aki tarkon lövi a lovát. De kellemetlen. Ezt ugye nem látta senki. 189 emberből remélem, most mindenki már alszik, mert... Na, hát régen e-sportoló voltam, ma már nem vagyok az. Nem tudom ezt. De így megtévesztettem a kojotokat. A lónak is van vége. Köszönöm szépen, Kurvox, a 15 hónapodat. Úgy érezted, hogy fel kell iratkozzál, mert ilyet máshol nem látsz, és ez így is van. Ez a dráma csatornája, kivittük a játékot, gyerekek, ennyi volt. Failed, az azt jelenti the end, csak angolul.
Írták ezt most ki. Ez ilyen gangster körökben egyébként jó megfélemlítés, hogy képzeld el, mit teszek veled, ha ezt teszem a lovammal. Jaj, most remélem nem kell előről nyulak nyilával. Red Reform Checkpoint, ugye? Más lehetőségem nincs. Hát igen. Oké, okay. Tegyük hát így meg. Na, a nyulak megvannak. Oké. Minden a legnagyobb rendben. Volt egy álmom, asszonyom. Lelőttem a saját lovamat. Pedig csak magába akartam nyomni egy patront, ha érti, miről beszélek. He? You understand? Na, de vágtázz már, te szerencsétlen, megint tarkon lőlek. Ez az. Azt meg, indulj meg, indulj. Miért nem megy? Így kurva ne így. Jó, akkor intézd el, bazd meg, elriasztod! Ez az, nem kell utána lovagolni, jó kell lőni, ennyi a trükkje. Cowboy vagyok, nem ízés, zsoké, bazd meg! Mi van, van még egy? Mi ez, lóevő kojott? Csak nem a lovakat akarja megenni, mitől fosunk? Valaki szarvasok, egy szarvasmarhák. Hoppá. Azt se eszi meg a kojót. Csak elijeszti őket. Ja. Egyébként igazad van, én sem láttam még lovonkából. Mindegyik viszi azt a kurva csirkét. Add aki, abba jön, hol a csirke? Ne szenvedjen. Azt mondja, hát ez... Kár, hogy elvesztettünk ennyi csirkét. Na mindegy, vissza a szobádba. És a denevérek? Szép munka volt. Azt mondja, hogy nem ingyen munkára gondolt, hogy ez... hogy így segítesz neki. Az apja a Marshall, úgyhogy csak tud neki valamiféle... egyéb elfoglaltságot vagy... Fölajánlom még a testemet. F. Nem működik, oda kell álljak az X-re. Akkor most fél órát kérek, amíg beparkolok. Úgy. F. Ennyi. Valaki angolul írt. Why in real life women's love men's like Dutch Mika Bill, but don't love like John Marston? Mit mond? Azt mondja, hogy miért van az, hogy a való életben women's, a women's az nem létezik, az woman többes számba, Boston. Aha. De hogy életben a nők miért olyan fickókat szeretnek, mint Dutch, Micah, Bill, de senki nem szereti a John féléken. Hát nem tudom, Boston, ez egy érdekes felvetés. I don't know, Boston, I don't know. But right now, I'm trying to roll the check in the ride as everything race of fucking real light of tringle destinations freaking through all the pure people purple day. Ez Mississippi akcentussal az aludjál szépen, igen. Kis Balázs. Igen, ezt csak Bostonnak mondtam. Hogy... mégis azt szeretek beszélgetni a külföldiekkel is. Mesternek a bal felső üzenet javasolja a középső egérgomb megnyomásánál, hogy könnyebben csúszson a golyó ellenállásban, miközben céloz. Bal felső üzenet javasolja a középső gomb könnyebben csúszol a golyó az ellenállásba. Az mi? A bal felső, nem az a Dead Eye egyébként. Ja, van Dead Eye. Tényleg. Save a slot. Oké, thank you. A Dead Eye, tényleg volt ilyen is. Ugye az olyan, hogy ott valahogy töltöd a Dead Eye métert, és akkor, hogyha betelik, akkor tudod használni. Aha. A B az a map. Nem, a B az a ikon a mappon, ami a Bonnie-t jelenti.
Szerintem az M a map. Ja. Ó, akkor itt össze-vissza direkt szivatgatnak. Hű, de szép a map itt is, oda nézzél. Ez azért rendesen oda van téve ez a játék, megmondom őszintén. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy 100 éves. Hát itt úgy van, hogyha itt észak-keletre elindulsz, ott a Great Plains fölé, ott van egy ilyen folyó, ott úgy, na ott az a Red Dead 2-nek a pályái ott kezdődnek. És még tartanak keletre rohadt sokáig. Na jó. Akkor húzzunk. Egyébként gyerecskének igaza van, hogy olyan igényel készült az a játék, hogy sok mai játék nem ér a közelébe. Hát igen. A lovat nehezen indítom el, de ha egyszer elindul, akkor megy, mint a barom. Igazán van, lovacskán? Nehogy fejbe lőjelek még egyszer. Halló? Én ezt most nem értem. Kétszer? Ja, kétszer kell rányomni gyorsan, akkor kezd el vágtázni. Állj! Azt hiszem, kicsit túlszaladtam a B betűn. Én már száguldozni akarok a vadnyugaton, gyerekek, hányszor... Nem is kellett volna ide ló. Annyira megalázó. Nem kellett volna ide ló. Mindegy, itt hagyom a lovat, kíváncsi vagyok, mi történik. Szabad vagy! Menj is te hírével! Elegem volt. Na. Oh, Mr. Marston. How are you doing today? Hogy vagyunk ma, Mr. Marston? Well, I'm fine. És te? Thank you. So, how are your ribs? Hogy vannak a bordáid? Kicsit fáj. De olyan, mint a semmi nem történt volna, leszámít a pár sebb helyet. Sosem mesélted el ezt a Bill Williamsont, honnan ismered. Nem, igen, nem említettem. Miért nem említette? Nem akarjuk elmondani neki. Hosszú és bonyolult történet. Also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prideful. Azt mondja, hogy fontos, hogy összejönnek ezek a dolgok ezzel a Billel, mert olyan embereknek az élete függ tőle, akiket szeretünk. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Az ellenek, hogy titkolóztunk egy kicsit annak érdekében, hogy ne fedjünk fel túl sokat, mert ezek a titkok bajt hozhatnak a helyi népeknek a fejére, és erre a nő egy kicsit kikérte magának, hogy városi ficsúr itt azt hiszi, hogy a vidékiek nem tudnának megbirkózni egy kis titkolózással. Hova, itt verseny lesz. Go! A kurva anyád, indulj el, azaz! Hát így most nagyon nehéz, ez már vágta szerinted? Hát, nyomja meg még egyszer. Ugye, ezt a PC-n még nem játszottam Red Dead-et, de nem kell nyomkodni ezt is, mint PlayStation-en, hogy így egymás után. Sikerül berúgnom. Kurva lassú. El fogom baszni. Ne, de a gyorsulásra elég satnyalónak, de amúgy, ha már elindul, akkor jó. Extra a gyorsulásért ott van a bal shift. Mi? Ez a bal shift. Bal shiftet nyom meg. Azt nyomom folyamatosan. Ja jó, csak hogy kiírtad, hogy nyom meg. Ennél gyorsabban már nem tud menni szerintem. Spammelni kell a shiftet, nagyon nehéz. Ez hogy mi? Ja, bassz meg! Oda né, jesszum, papa! Ó, na! Nyertem! Ide senki nem mer feljönni. Akkor jól mondta. Hát akkor most tényleg így basztatnom kell?
Isten. Isten. Jó van. Mi volt az ott? Sűni? Fáj, most már fáj, legyen elég, hol az a nő? Hülyére ver, basszus, hát... Ott van, még látszik, legalább a látó támadó. Jó, akkor verjél agyon, tényleg! Na, mi van? Mi van? Mi van? Mi a baj? Mi... Ja, meg lefárad? Igen, ott a bal oldalt van az a csík a térkép mellett, de a kék. Még el is fárad, végre belejöttem, erre a ló nem bírja. Mi van? Átvágom az egész. Kukán, betartom a szabályokat, azt mondtam, nem kell. Ja, ugye most ki... Ugye az előzmény az, hogy kikértük magunknak, hogy levárosizott minket, aztán itt most bizonyítanunk kell, hogy... Életben nem érem utol. Inges de... alak megaporozta a Wegmandrillt. Ó, Inges alak, nagyon szépen köszönöm, hogy Wegmandrill újból a táborunkba tartozik, és így most már 152 bunker a falakon belül! Ahaj, nem kellett volna a falszót kiejtenem! Az nagyon király, az már gyakorlatilag a fele a terveinknek. Nagyon szép munka, köszönöm szépen! Na mi van? Én igazából el sem indultam, csak kérdezem, hogy akkor mehet a verseny? That was fun. Sure. Ez jó móka volt. You know... You should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Azt mondja, marshalt meg kéne látogatni Armadillóban. Valószínűleg segíteni fog az a fickótól megszabadulni. Plusz 20 a fém. Ah, Mr. Marston, how are you? Good, Miss McFarlane. How are you? I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies that I can do with the company. Of course. You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Take the driver's seat. Come on. Eleve nem lehet. Ellátmányt kell hozni Armadillóból, és hogy mondja, hogy valószínűleg Elias pár rossz arcút, hogyha vele tart az úton. Johnny Han, persze, hogy nem lehetett nyerni, hát én mindent megnyerek, ami... Nem gondolod, hogy elveszítem. Ja, ezt is lehet nyomkodni? Jöhet hát! Na akkor baszassuk! Rock and roll! Mexikói prérin át egy cowboy lovagol, pávatol a fenekében, s vígan így alul. Hey-ho, hey-ho, Pazirandel! I suppose so. I can't think of any other way to stay sane, to be frank. What about you? Have you ever given up hope altogether? Hope hasn't really entered into it. Óvatos! Ajajajajajajajajaj! A peculiar outlook. I can't really say I understand you. I can't always say I do either. Oh, don't be so deliberately enigmatic. I'm not, miss. Yes, you are. You are being deliberately obscure as a substitute for having a personality. I just most éppen passzív-agresszív flörtölés zajlik. And neither one works. I'm not even going to dignify that gibberish with a response. Az mit jelent? Ez azt jelenti, hogy itt most piszkálják egymást, de még egyik ők se vallaná be, hogy másiknak tetszik az egyik. Tehát, hogy ilyen beszólogatnak egymást, például a Csajci mondta, hogy kockáztatod azóta az életedet feleslegesen, mióta utoljára beszéltünk, mert meg ilyesmi. Now who's being funny? Listen, I know that business with Williamson is your business.
guess, but I don't know. You've been good to us, and I don't think you're a bad man. A little stupid, perhaps, but not rotten. I just worry about you gallivanting around these parts like you're some kind of deranged bounty hunter. Like Paul always says, don't go waking snakes. Igen, mondta, hogy gyakorlatilag, tehát most kifejezi, hogy gyakorlatilag nem akarja, hogy bajunk essen, mert azt hiszi, úgy gondolja, kicsit idióták vagyunk, de nem rossz emberek. Úgyhogy, ha lehet, akkor azt szeretné, hogy minél tovább életben maradjunk. Én is azt szeretném, de lassan kis ujjam lerohad. A farmer? Yeah, and I'm the queen of England. And at what point during your day of hunting down outlaws do you find time to raise chickens? Igen, most megmondtuk neki, hogy gyakorlatilag farmerek vagyunk. A Chelsea meg nem hiszi el, mert nem összeegyeztethető a haramiák levadászása a farmer életmóddal. Sounds like the perfect person to leave in charge of your entire livelihood. Valaki vigyáz otthon a farmra, aki távol létünkben kompetens. Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. The first one's on me. Thank you, miss. I'll pay you back. I'm sure you shall. The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite to him. Meet me in front of the general store when you're done. Vegyünk magunknak egy kis gyógyszert, aztán pedig a vegyesbolt előtt találkozzunk vele. How would Armadillo get by without me? Yeah. Why hello? I got stock of them electric belts if you need to lose weight. Thank you very much. Az elsőt fizette nekünk a Chelsea. Király. Ez egy jó kis csaj, én mindig így gondoltam, hogy ez igen. Na B. B, tehát baszni való. Ez a lesz-e neve. You're more than welcome, miss. Least I can do. Thank you for the medicine. Why don't you have a look around Armadillo? You can always take the stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. Azt mondja, nézz körül egy kicsit Armadillóban, mindig bérelhetsz egy fuvart vissza a tanyára. Na most már lőnék nyulak helyett mást is. Igen, itt lehet a szekérre a gyors utazás, igen. Oké, okay, thank you. Honor plusz 50. Mi az a honor? Hát az... Hát az a becsületessége. Igen, de hogy... Ó, várjál, van póker? Ajaj. Várjál már kicsit, csak úgy megnézem. Jó estét kívánok, jó estét napot, jó napot. Hol van? Hol pókereznek a pókeresek? Bocsánat, bocs. Ja, semmi baj. Ő azt szerettem volna megkérdezni, hogy akkor nem itt, ugye? Elmondhatjuk, hogy nem itt, ha csak nem itt. Ó, azért csak megtaláltuk. Jó estét, jó estét! Akkor kezdjük is el. Nincsen pénzed elég, igen, 25-tek. Na most egy szerencsétek van, faszfejek, mert ha egyszer lesz pénzem, az biztos, hogy én fogom elsőként elveszteni itt. Mehetünk. Mr. Putty, ez nem a mi helyünk. Hát most igazából... Hát B, ott van B, meg M. Mehetünk. Van egy főküldetés, de azt csinálsz, amit akarsz, igen. Egy kis nyílt világ. Egy kis kedves nyílt világ. Egyébként ököllel ütni azt? Én ezt
Én ezt a játékot PlayStation-nel játszottam, nem tudom, hogy itt hogy kell. Zsugabúbus. Excuse me. Hey, hey, you got a visitor. De inges alak, mindjárt megyünk kocsmázni, csak nincs pénzünk, igen. Shut up, you. Now what you want? My name's John Marston. Mit akarsz? John Marston nevem. Akartál velem beszélni? Valóban? Úgy tűnik. Why? Mi? I guess because we're both in the business of the law. Azzal mind a ketten törvényes, a törvénykezésben utazunk. You that fella from the train company? No, I'm from. Te vagy a vonatos cégtől, ugye? Nem. Fort Mercerből vagyok. Williamsonékkal vagy, nem? Azt hiszi, hogy a izék közül vagyunk, akik elfoglalták az erődöt. I got me one of them Williamson boys. I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Elfogtam az egyik Williamson fiút. Itt van az egyik, elfogtam egyik idiótára. Bejött a valódi marshal. You must be the man from Blackwater. Biztos te vagy, yes, a Blackwater-i csávó. Listen, that dog ain't too bright. But he seems loyal. Azt mondja, ez a te kutyád nem túl fényes, de úgy tűnik, hogy hűséges. Yes, sir, Mr. Johnson, sir. And you. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking whore. Dickie. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. Mit csinálsz itt errefelé, Mr. Marston? Elkapni vagy megölni Bill Williamson-t? Can you help me? Rendben. Segít nekem. Azt mondja, hogy a hatókörömön kívül van ez a másik megye. Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. Azt mondja, eddig távol tartottak magukat a városomtól. Szóval boldogan hagyja őt őket? Nem hagyja ott őket. Nem boldogan, de nem vagyok öngyilkos. I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing. Azt mondja, hogy azt mondtuk neki, hogy emlékezett valakire, akinek hasonló problémája van a hatalom gyakorlásával. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Ő ugye most azért mentegetőzik, hogy miért hagyja ott azokat a haramiákat, és ugye ő pedig mondja, hogy hát neki van elég baja, úgyhogy fölöslegesen nem roham be abba a bizonyos erdőbe. És felsorolja, hogy milyen egyéb gondja van azon kívül, amiben mi kérünk segítséget. Alright, tell you what. Let's go deal with them hoods in the saloon. Then we'll discuss Williamson. A szalomban van egy-két, van egy kis gond. Bűnözők. Only when things matter. De hogyha segítünk neki elintézni, akkor beszélhetünk a Williamson ügyről. Come on then, Marston. Follow me. Na, végre elintézzük ezeket a tetveket, végre használhatom a stukkeremet, végre! Ezt a lassított felvételben sétálok, köcsögöt is lelőném, de nem ma, nem most. Drivers and armadillos spend more time with their hands in the air than on the reins these days. And you're happy to let them drink in your saloon? Happy? No. But the way I figure it, better they're carousing in there than out robbing decent folk. Most gyakorlatilag azt mondja, hogy jobb a szalomban tartani ezeket a bűnözőket, mint kint a szabadon, és hagyni őket randalírozni, úgyhogy nem boldogak, hogy itt vannak, de nem is okoznak akkora bajt, mint ha máshol lennének. Ez egyik ő.
Mount up, Marston. Walton's our man. Na, ő kell követni és levadászni, vagy elkapni. H betű, hogy hívd a lovadat. Hát az enyém nem jön, mindegy, de tudom hívni a főnök lovát, ez kurva jó. Ott. Na, végre! Gyere már ide! Go! Ne öld meg, az a lényeg, hogy a Walton, majd azt meglátjuk, ezt nem tudom megígérni sajnos. Serios előfizetett 15 egymás követő hónapra. Ó, Serios! Serios! Nagyon szépen köszönöm! Legyél örök élet és örök kimogger! Köszi, köszi, köszi! Ennek a bűnöldöznek a fejét akkor neked adjuk, jó? Már egyszer végre lőhetek. Úgy megtanultam lovagolni. Az a szépséges nő úgy megszivatott, hogy azóta. Gyere már öreg, nem érünk rá! Na. Ezért ment a futkorászás. Úgy tűnik, társaságunk van, fiú. Fedez. Hát fedezékbe. Ja. Igen. Az azért más. Menj oda a másik fedezék. Q betűvel. Az anyád. Jó, jó. Kirított, egyből meglőtt. Következő fedezék. Erre. Újra töltöd a fegyvert. Oh, jó van. Erre újra töltöm. Kis türelmet kérek. Hoppá! Basz meg. Egyből. Na gyere, dug ki a búrádat. Nem belétszál. Add már, megsérült akkor már. Úgy. Úgy. Van-e még? Az az, bizony. Ördög szekér, az is kap, hogy rohadjon meg. Mindenkit szétlövök, aki mozog. Az ott mi? Ló? Na jó, azt meghagyom. Ja, ott van a piros pötty. Nem szabad megölni, jó? Az van. Ja. Akkor mit csináljak vele? Lehet... Mondjuk szájba lövöm. Lehet, hogy addig nem szabadott megölni, amíg... Nem, most kell elkapni. Ez még nem a Walton volt. Hát, na, az a lényeg, hogy a lábát lőtt szét, azt írja. Hol van? Ja, ő az? Nem, nem az a haverod. Akkor hol van? Ott van, gyere ide! Nagy a káhozi haver, de attól még úrá leszek rajta. A ping a lábad, nesze! Ennyi. Kurva jó vagyok, gyerekek, ha egyszer lövésről van szó. Mit csinálsz? Azt hiszed, vakontként élhetsz tovább? Nem volt rossz lövés, Mr. Marston. Ezt mondja, hogy... See you soon, Mr. Marston. Azt mondja, hogy legközelebb talán tud neki valami más munkát adni. John nem akar rendőr lenni. Azt mondta neki a Marshall, hogy ő se akar. Tudjátok, ugye ez a pénz mire való? Ugye tudjátok, hisz megígértem nektek. Ugye tudjátok, csak azt, hogy kipróbálom, tudok-e futni sebesülten. És megy. Hepp! Kinek a lova vagy? Mi? Az enyém! Átmegyünk mindenen. Sziklajárójuló. Tudjátok miért? Mert a patájából minden egyes lábán 5
új nő ki. Sőt. Van ilyen Travel to Destination feature, hogyha a térképet megnyitod, elvileg tudsz gyors utazni. Tyű. Tyű. Azt a kurva, hogy jött, láttad? Láttam. Jó, nézzük meg. Travel to Destination. Ide? Slow Legend, Soul Filter, Set Waypoint. Nem tudom, hogyha rákattintasz, akkor... Mondjuk igen. Hát, hopp. Ja, hogy úgy, aha, igen, tehát, hogy mutatja, hogy akkor merre. Akkor és nem akkor gyors itt. Utazás, csak mutatja, hogy merre. Hát ez nagyon kevés, ez nagyon kevés. Na, itt volt a póker, de nem? Igen, a szalon. Oh, ja. Hát akkor... ide. Oké. Okay. Gyere ide te! Amelyek rohadt gyors vagy, baby. És hol igen. Van az út? Ugye, mert hogy hiába jelöltük ki, nincs. De nem lehet, hogy kétszer nyomtál rá? Let's go. Ott van csak ugye? Hát azt mondja, csak hát ugye akkor, amikor odaérsz hozzá, akkor fog megjelenni. Na nem áll. Ne már gyerekeket azért. Ne csináljuk ezt már. Itt van az út valahol, elvileg. Jó. Ha menjünk így, hát tényleg az agyam eldobul. Mindenen keresztül menjen ez a szegény ló. Ott a keselyű. Itt a út. Itt a izé, és akkor nem lehet olyat, hogy így ráállítom az útra, azt hát szaladjon, mint a másikba. Mit csinált az ott? Álljunk meg picit. Ő! És ez mit csinál itt? Csak úgy érdeklődnék. Hey! Hey! Se tudjuk meg, mit csinált. Minden esetre megpróbáltuk. Egyébként Vegmondri észrevétele jogos, hogy ez a lónak a patájából öt új nő ki. Érdekes vizuális élmény lehet. Hát igen, ezért tud kapaszkodni. Kapaszkodó ló. Két darab Mustang volt. Igen. Ford Mustang. Ma meglátjuk, kinek nagyobb a Mustangja. Ja, most még a hangját próbálgatok. Na ott valaki bajban van ott a kék. Hol? Kék pöty! Kék pöty! Kapjuk el, vigyázzatok! Ti is a kék pöttyre, mekkora forgalom lett hirtelen! Ott van kék pötty! Állj meg! Ugye a kincses térképet... Az anyádnak a valaga, te hülye vagy, rám lőttél, te meg megint csak te is, meg... Te is passzódj meg! Ki van bajba? Most már senki, mi? Ups. Eltapostam, mint egy csikket. Mert ez a vadnyugat. Itt mindenki vad. Hat ammó. Egy péklapát. Egy kis láda. És ezek mik? Semmi. Ennyi volt. Elvel tudod felszedni ezeket a dolgokat. Hát... Ott írja, hogy fölé állsz.
Kérem, az a right the horse. The right horse, ezt írja. Azért, hadd mondjam el, mit jelent az angolul, hogy right horse. A jobb ló. Igen. That's right. Na jó van, hát köszönjük, de várj, de még mindig zöld. A testeket azokat még ki tudod attól lootolni. Őt kellett volna megmentsem szerintem, de hát nem, nem úgy néz ki, mint a sikerült. Jól vagy? Halló? Nincs jól. Szerintem ez a láda, ez lenne az enyém, az én jogos jussom. Ott testet jelöli zölden, úgyhogy azt lootolt ki szerintem. Odébb viszem a gebét. Na, most nem. De üts... Hopp! De. Na, mi volt az? Kincses térké. Hol van a kincses térké? Mi? Hát azt... Milyen? Menüben gondolom valahol elő tudod rázni. Treasure's resting place. Azon meg tudod... Ez kell. Meg tudod keresni. Weapons office journalben van szerintem. Ez szerintem csak mondja, hogy... Changers. Nem. Options. Nem úgy megjelentetett valamit a mappen, nem? Előfordulhat, nézzük akkor. De akkor meg M-et mutatott volna szerintem. Mm-hmm. Hát, ha nem él, akkor már minden bajtól meg van fosztva. Ha meghalt, már a banditák nem tudják megölni, nem? Így van, ingeselak, teljesen egyértelmű. Végül is a nagyját elintéztük a melónak, már csak a kincses térképesne jól. Itt lehet tapírokra vadászni. Ugye, ott volt valamit, amit annó mellé nyomtál az M helyett. Emlékszel? Ott van J. Jelenem a H-val lovat hívsz. Ó. Vaklárma marad nyugodtan. Hát még van ilyen L. I. Megszoktak a játék. B. B volt az. Ez az. Aha. Kit? Treasure map, ott van, kit? Mm. Aha! Na várjál! Aha! Ja, hát ez olyan, hogyha esetleg megjegyzed ezt a képet. Jó, mert kaktusz meg követ nem láttam eddig még, tehát... Hegyek vannak a háttérben. Vagyunk. Hegyek. Kövek. De víz is van az, nem? Ott a hegyek és a fa... Ott van egy ilyen akasztott... Egy ilyen kötél, látod? Ja, kötélhinta vagy valami. És akkor ott be kell menni a kövek közé, és ott van. Tehát ha találok egy folyóparton egy fát, ahol van akasztó kötél, akkor tessám, oda megyek, leássok, és majd akkor mindenki látja, hogy mit viszek haza az asszonynak. Engesztelésül, hogy ezt a szőkét megrépáztam véletlenül. Na, indulás! Szép munka. Nem mutatod ki? Azt hiszem azokat is ki tudod még, talán ott fölött is volt még egy. Mert ott van az X, hogy nem lehet már. Ide jössz. És igen. Jó. Ez nem az az X, de mindegy. Értem, miről beszélsz. Jó. Akkor ez is nézd meg. Most megnézem még egyszer a kedvedért. Tök üres. Mehetünk. Oké. Okay. Jó. Mi az? Hé, hey, te rohadék! Ismerlek már valahonnan! Még mindig életben vagy? Mondd meg anyádéknak, hogy döglött az összes testvéred! Most mondjuk nem fogod tudni megmondani. De kiszedem a szemed. És elviszem emlékbe. Ó, valaki leköpött. Ki volt ez? Ez húst tudtál most szedni, ugye ugyanarra való, mint a második játékban. Enni tudsz felük, meg eladni, meg... Megpróbálok felszállni a lovamra, de nem egyszerű. Na! Most, hogy van kincses térképünk is, sokkal jobban érezzük magunkat. Gyerünk! Gyárunk, azaz! Mi? Rám fogtad a szarodat? Öreg! Te rám fogtad a szarodat? Te! Rám fogtad a szarodat?
Hám, ne fogja a szarodat! Nagy szerencsét, hogy nem tudom, hogy letököl elütni a játékban, mert már nem lennél ember. Meg simba balflik egyébként? Nem. Mi ez? Mi történt? Ó! Wow! Srácok, ez jó játéknak tűnik! Nem vittek engem is egy kör? Léci! Mi a lófasz van itt? Ez itt mi? Ez itt normális? Csak kérdezem, hogy... Ez igen? Jó kis buli volt, nem? Gólyatábor. Egy kis gólyatábor. Na, hát ez tetszett. Akkor mehetünk pókerezni. Hol van a izé? Itt van egy kérdőjel, az mi? Strangers found... Itt gondolom van a kis izé. Vitték a fiamat, a fiamat. Elveszett, és csak, még csak egy ifjú valaki csoda. Azt mondja, hogy a hegyi emberek elvitték, és a Hanging Rocknál kell őket keresni. Azt mondja, a rendőrök nem tudnak segíteni. Úristen, kell a segítséged. Muszáj megtalálnod a fiamat, stb. Ha megtalálom, akkor visszahozom. Ugye ezt a Hanging Rockot kéne már, hogy kéne majd megkeresni, és hogyha megtaláljuk a fiát, akkor... Persze, ez... nincs időm pókereznem kell. Hol van a pókerterem? Ott van a kék szalon ikon. Ó, pont itt. Ez király. Most már van pénzem, jaj, csak nem tudok bejutni. Engedjetek el, mert megölök valakit! Hello. Hello, hello, hello. Elnézést, uraim. Passzátok meg! 25. És én 20-at szereztem. Próbáld meg eladni a húst, hogy olyan. Megint megúsztátok, de... Még visszajövök, még hallottok rólam! Annyira megalázó, még attól se ijednek meg, hogy puskával jöttem be, ezek nagyon kemények, bassza meg. A francba. Aha. Örülök, hogy nem nekem kellett megtanítanom, hogy hogy kell használni ezt a kurva sámli indulás. Jó. Jó! Uh-huh. 50. Mi? 50. Mi a lófasz 50? Hát ki tudsz venni szobá. 50 ér? Hát téged mennyire tudlak kibélelni? Ha? Jó, akkor nem kell, lenézel te is. De nem tudok 50-et kifizetni, ugye? Nincs elég, igen. Hát nincs elég. Kezdek elveszteni az egyemat, megmondom őszintén, kezdem elveszteni a fejemet, és elvesztem a fejemet, akkor az sose jelent jót a Red Dead Redemption játékokba. Igen, igen, pont rád gondoltam, hogy ebbe a kurva sapkába. Melyik az? Mi az? Na ott a kék pötty a térképen, nézd. Ott neki kell segíteni. Ott a, lefog, nézd, ott a teraszon valakit lefognak. Íj, hát... Ez nem... Mit csinál? Ó! Oh. Még élt. Ja, hogy neki kellett volna? Igen. Jól van, asszonyom? Itt vagyok, semmi gond. Van magánál még valami? Csak ennyi, jó? Hát ezt akkor elbasztam, de ott meg van egy halálfej. Hallasz engem amúgy? Igen, igen. Ja, jó, oké. Okay. Hallottam. Nem tudtam, hogy ki volt. Túl gyorsan történt minden. Nem ehhez vagyok hozzászokva. Gyerünk, bébi, átmegyünk előtte! Gyerünk, megcsinálod! Gyerünk, ez az! Yeah, én ilyenekben vagyok, jól látját?
aminek nincs értelme. Hol az a halálfej? Gyere, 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 átugratszod, gyerünk, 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 baby, ez az, úgy, ügyes! Ügyes, ügyes! Ami nem siker először. Na jó. Faszom, beáll elém egy vonat, hogy ne tudjak visszamenni direkt. Na, ide meg karánokat építettetek. Óriási. Azt hiszik, megszabadulhatnak tőlünk, de ezt, hogy nyomogatnom kell állandóan. Mesternek nem gyors reagálású erőkhöz kell mennie segítség adóként, hanem a mentőkhöz. Ez valami játék. Ó, ez a játék. Álljatok meg, faszok! Erre van pénzem, mi? Five finger. Na, figyeljetek, a lovannak 10 ujja volt minden egyes patáján. És mindegyiket levágtam, úgyhogy ebben jó vagyok. Figyeljetek rám! Következő a játék lényege. Lerakod a kezedet? Én a faszommal játszottam ezt régen. De próbáljuk meg. $1. Mennyit teszel föl? 2, hát szerintem kezdjünk egy 5-tel, nem? De. Enter. Nesztek. Mi? 1-2-1-2, ezt kell nyomogatni? Igen. Ritmusra gondolom. A kurva anyád, ezt hogy csináltam? Na, 1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1. Sikerült. De most mi van? Nem teljesen értem, mi van. Kétszer. Hát a ritmusra. 1-2-1. De baszd meg! Mit szartam el? 1-2-1. Ja, pont akkor, amikor megjelenik? Igen. Igen, igen, gondolom. Nem tudom, te érzed, hogy hogy nyomod. Hát... De úgy, ahogy megjelenik. Egy... De miért nem jó ez? Átvertetek, álljatok meg, megölöm az összes köcsögöt. Még egyet akarok játszani, kell a pénz pókerre. Ha levágom a tököm, meg a lábujjaim, akkor is itt maradok, és nyernem kell. Nem tud tartani a kártyát akkor. Nem érdekel. Akkor kezdjük $1, mert buzi vagyok. Gyerünk! Egy. Most meg ő csak egyezik. Mi az, hogy egyezik? Hát itt a ritmuson van a lényeg, ugye? Hát beszarok. Mit baszok el? Egy. Nem értem. Mi a minél gyorsabban kell eltalálni? Tehát, hogy nem ritmusra, csak sebességre megy. Jó van, meg lesz, gyerekek, meg lesz. Mint a Gwent, igen. Az is jó volt. Na, most figyeljetek. 1-1-1-1-1-1-1-1-1-1-1-1-1. Hát ez hülyéknek is. Tatatatatatam. Az mi a lófasz? Hát gyorsabb voltam a villámnál, bazd meg. Ennyi. Ott nyertem. Fönt, nézd, aha, megy vissza egy, nézd, megy egy visszaszámlálás, tehát azt figyelembe kell venni, hogy ott megy fönt egy zsebóra. Igen. És annál gyorsabban kell, mert az olyan, mint ha megvágnád magad, hogyha nem időbe csinálod. Ja, azt nem is láttam. Minél nagyobbat fogadsz, annál nehezebb ez a cucc, amúgy. Igen. Nézd, ott megy az óra, hogy mennyi idő alatt csinálja meg, és te neked az, arra kell rá, tehát hogy azt kell megnyerned. No!
Most jó volt? Igen, ezt megnyerted. Hey. Na most ennél gyorsabban kell majd. Igen, csak én még mindig nem értem, hogy mikor kell nyomni, csak úgy nagyjából nyomogatom, de... Ejtéti... Ó, faszom! Egy, két, egy, két, egy, két... Bassza meg! A másik két kézzel így jó lesz. Egy, két, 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 egy... Mi? Lassú? Igen. Nesze! Beúsztam ezt is. Jöhet a következő. Mi van? Ez nehezebb lesz, amúgy. Hát most ráraktál 10-et. Mi? Hát, ő 10-zel akart játszani, te meg elfogadta. Isten. Na jó, az. Jó, most már... Hogy is csináljam ezt? Egy, kettő... Ah! Azt hittem három jön. Egy, kettő... Egy, kettő, egy, három, egy... Egy, kettő, egy, hár... Mi a pöcs van? Egy, kettő, egy, három... De bazd meg, de megnyomtam a hármat, vagy mi van? Jó gyerekek, én szeretek korrektül játszani. De ha ti nem játszatok korrektül, akkor vége a játéknak, faszopók. Add ide a kurva pénzedet, elegem volt, bazd meg. Add ide a pénzedet, erről van szó. Hókerezni akarok, köcsögök. Jól van, emberek? Oké, akkor másik városban, nem itt, nem most, de pókerezni fogok. Ereszt, indulj már meg, te kibaszott ló, bazd meg, anyát. Ez az, na. Ennyi. Nem kell fogni, könyörögni tényleg. Hopp. Rákoztam volna, hogy ezt megúsz. Miért megúszuk vérni nélkül? Jó, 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 nyomjátok, köcsögök. Igen. Elviszlek titeket a hegyek közé, és ott fogom megbaszni az összeset. Majd figyelj csak meg. Csalókkal, érted? Az mi a lófasz? Ez mi volt? Ó, van ilyen, nézd csak. Annyi elég neki. Következő. Verték egy 50-essel. Az. Az baj, ha nem tudsz fölmenni egy kő mellett, baszod. Hol van? Ajajajajaj. Ők civilek. Na? Mi? Civilek, az bárki mondhatja, hagyjuk már. Mindenki tudja, hogy itt mindenki köcsög. Egyedül én vagyok normális. Na? Ennyit a vérdíjról. Ugye, hogy nem kell senkinek a vérdíj? Ugye, hogy lehet pénzt szerezni becsülettel is ebbe a kurva texasi nyomorúságba? Kalap. Na. Már rendben is vagyunk. Már nincs is senkinek se problémája velem. Ennyire egyszerű. Nem bonyolult ez a... Ingeselak azonosulni tud veled. De minden... Na nézd már, nézd már! Na nem hiszem el! Te vagy az a bátor! Tökre ment a kalapod, öreg! Köszönjük szépen, hogy hozzájárul az adományaival a Mogger Gamer csatornához.
Úgy. Let's go! Ó, itt még van valaki, álljunk meg. Most zsebeltem ki. Hát mi az a lóhere ott, vagy mi az ott? Itt mi van? Valami növény? Ó, oh, ezt a kis virágot betűzöm a gombjukamba. na. Most gondolom kicsit nehezebb barátkozni ott a többiekkel. Goti, nagyon szépen köszönöm! Ez én vagyok a Red Dead Redemption 2-ben, amikor meglöktem egy embert véletlenül. Na gyerekek, akkor most ránéznék a mapre, hol látnak engem szívesen. Mi ez a lila pötty? Ez a nő, amit kért. American Appetites. Hát már nem emlékszem. De igen, lehet, várjál. Az valami Hanging Rocks volt, hogy mi a fene volt a helynek a neve, ahova kellett menni. Kérlek szépen. American Appetites. Nem hiszem, hogy... Itt hogy megy a körözés, az ki tudja. Hát gondolom, ki kell fizetni itt is valahol, ahol... Azt írta egyébként, hogy addig nem tud segíteni, tehát kevesebb küldetést adnak, meg figyelnek rád most már a rendőrbírók, hogyha azon a környéken jársz. Én csak pókerezni szerettem volna becsületesen. Ennyi volt az egész. Szóval Góti, köszönöm szépen, legyél örök élető és örökké mogger, nem tudom, megköszöntem-e, meg közben itt 10 év fennforgás volt, helyzet volt. Vadgendernek meg egészségére. Most mit tudunk tenni, hogy a sztorival haladjunk kicsit? Vagy a Marshallhoz megyek, vagy a csajhoz? Hát a csaj biztos szívesen lát, nem? Sőt, a Marshallnak kiuggattad 3 emberét, most ez lehet, hogy... Jó, akkor nézzük. És itt meg meggyógyítanak Dr. Office. Először menjünk ide a Dr. Office-ba, mert lehet, hogy arra szükség. Sőt, valahogy én tudnám magamat gyógyítani is, nem? Hát, inventory-ba van neked elvileg gyógyszer. Inventory. Nem, az a B betűnél vannak. Aha. Medicina. És most? Hát nem, rányomtad, de azt írja, hogy már alapból full HP-n vagy, szóval ez most nem használta el szerintem. De meg se sérültem. Most mi az a piros csík, ami ott van? Jobb oldalt. Az a lovag. Látom. Egyszerűen nem tudnak megsebezni ennyi gyerekeket. Ki a legkeményebb? Én. Ugye most nem ezen a városon keresztül akar vinni. Ez az a város? Igen. Aha, ezt elkerüljük kicsit. You have an unpaid bounty. Azt mondja, hogy hát ugye itt van a Verdi a fejeden, amíg... hát figyelj, azt írja, hogy amíg nem tisztázod a nevedet, addig itt mindenki rád fog vadászni, illetve... Train. Hát itt most leírja ennek a háznak a funkcióit, például ilyen táviratokat tudsz küldeni, meg leveleket tudsz kapni, stb. De ki kéne fizetni, igen, azt a 370 dollár. Igen, az elég vicces valóban, ahogy ingesül azt is írja. Most kifizettem, aztán vége. Én nem lehet eltűnni. Ja, igen, gondolom. Belalóralok az éjszakába. Gondolom a játékfejlesztők nem akarták, hogy az legyen a megoldás, hogy... Hát igen, ide többé nem jöhetsz. Hát jó, de meg lehetne esetleg úgy is, hogy... Máshogy. 15 ember megölése valahogy gyorsba megoldani. Igen. Érdekes. Na, megint jönnek. Nem tudom, itt van-e Péter Vorja, jogásznak tanul. Igen. Igen. Tényleg. Aha. Nem tudom, hogy tud erre valami. Elnézést! Aztán, de jönnek utánam. Ki ne pusztuljon a ló. Ezek nem akarnak megállni. Na jó van az apátok faszát, hát tudod ki. Állj, szállj le! Ne, föl le! Bazd meg! Úgy! Te vagy az! Hopp, te vagy az, hogy... Ein!
Ki ad a bátor még? Ó, te vagy az, Nesze. Azt a kurva mindenit. Vége van. Ennyire egyszerű, gyerekek. Mit kapunk? Kis pénzt. Na. Semmi probléma. Lehet így is élni, csak hát nem jó. Ott van egy kis kérdőjel. Majd én segítek az ilyen szottyadékoknak. Na mondjad, mi a probléma? Engem itt mindenki ismer a környéken. Segítek, ahol tudok. Szevasz, a nevem Ludas Matyi. Mit szeretnél? Nem, nem ezt akartam. Bocsáss meg. Még egyszer. Na. Ja, R. Excuse me, friend. Mind if I rest up at your camp a spell? Well, it'd be my pleasure. Man needs a break from this desiccated land. Megkérdeztük, hogy nem zavarja, hogyha egy kicsit pihenünk itt nála. Say, what's that stick you got there? Szóval mi ez a bot, ami ott van melletted? Vizet keres. Never seen a man summon the water up from the bare earth? Mr. Marston. Ah. No, can't say I have. It's water you're looking for. Szóval egy vizet keres vele. Ott egy tó. Nothing wrong with it, but we lack the fancy irrigation equipment you folks have back east. So, man needs a wellspring on his proper tide a ranch here. Ja, most keres vizet ahhoz, hogy megtalálja, hol tudná fölépíteni a saját kis tanyáját. Old coot that owns the place threatened to call the law down on me, so... People act funny around strange men with sticks. They sure do. Damn fools. Bet you he don't even know how much water's running underneath his proper tie. You want me to tell him? You know what? You ain't that stupid, mister. And I can tell. I'll tell you what. Why don't you go get the old man to sell us his proper tie for a small pittance? Then I can find a source of water, build us a proper wellspring. Maybe I will. Jók az árnyékok, Matheton, az így van. Én értékes ivóvíz járatot talált, vagy ivóvíz előhelyet találtunk valakinek az ingatlanja alatt, vagy telke alatt, és meg kéne győznünk őt, hogy adja el azt a telket ennek a fickónak. Gondolom, amilyen eszközökkel csak tudjuk. Olyan eszközeim pont vannak. Azért rá lehet rántani a lóra, hogy finoman fogalmazzak, megy mint a barom. Nincs még egy ilyen ló. Ilyen van, horse, stamina, váló képessége lejjebb megy ugye. Egyébként szerintem az a lónak az élete. Az a piros ott? Hát kizárásos alapon, mivel neked azt írta, amikor enyém próbáltam. Az miért nem fogy, hogy az hol van? Hát szerintem akkor hozzá elő, hogyha valami akció van. Mint például lehet, hogy most. Ott van egy piros X a térképen. Vajon az... Ja, azt te csináltad. Én csináltam. Itt is történik valami. Aztán itt mi történik? Minden rendben, fiatal úr. Jó. Ezek mustángok, nem? Hát most én így meglepom. Shoulder, azt mondja. Jó van. Menjünk, menjünk. Remélem, hogy én megyek át a vonat előtt. Gyerünk, baby, yeah! Na, ki a legmenőbb cowboy? Itt Michigan, Kentucky-ben. Cityben. Michigan, Kentucky, Tiki. Vizet. Inges alak. Mindjárt. Bejutunk ide a nőhöz, és vele iszok egyet. You can.
No sleep, ranch, hands, patrol, attend, and ranch. Mhm. Hát most tudsz neki segíteni, járőrözni az a kis hold ikonnál. Ó, azt hittem aludni. Follow Charlie. He's a good one to sniff out trouble. Stay close to Charlie. Hát most ki segítesz is a járőrözésbe, a Charlie-t kell követni, aki az a kutya. Baszki. Most tényleg a kutyát követem. Igen, azt mondja, hogy állíts meg mindenféle bűnt és bűnözőt by any means necessary, ami azt jelenti szintén, hogy minden eszközzel, amit van. Hogyha, tehát most elküldöd neki tényleg egy ilyen járőrkörre. Na, erre nem számítottam. Késem is van, és nem tudom használni. F-fel, R-rel. Van mindig, mint a, ez ugye mivel egy technikailag ez egy GTA játék, ezért nincs egy ilyen fegyverváltókör, nem tudom én, 1-es, 2-es gomb, vagy nem tudom, mit szokott lenni a PC-n. Nincs. Valakinek esetleg cseten nincs ötlete erre. Tab. Hosszantabb. Oh yeah. Mezanyám. Köszi Sades. Köszi Sades. Hoppá, lótolvaj. Na bazd meg, köszi Sades, ide kiszedted a fegyvert a kezemből, fogadjuk a lótolvajjal vagy. Apát faszát, öcsém. Na, mi van? Rest in peace, my friend. Na, most tudsz érte fölvenni pénzt. Várja, megint van valami, nem? Ne, most tudsz érte fölvenni pénzt, a sárga az a... vissza kell menni az irodába és fölvenni a pénzt azért, amiért megállítottad. Volt egy hulla. Nem tudom, hogy hogy lett két hulla. Ja, mert hogy ez a másik, akitől ellopták. Hát ez duplán jól járunk. Na, gyere! Lebugutásod ez, igen. Ugye nem engem ugat. Én küldtem oda, ezt nem hiszem el, pedig kiváló tolvaj volt. Most... És mi volt a piros X? Ja, oda én akartam elmenni. Oké. Okay. Minden rendben van. Ah! Na. Remélem itt is lehet pókerezni, mert nem fölgyújtom ezt az egész kócerájt. You're welcome. Hoppa, fémem a nulláról ötre fölpattant. Láttátok, amit én láttam? Hol van? Reméljük, hogy ott van a beugró. Hú, akkor nagy baj lesz. Nem is érdekel a nő. Hol a póker? Nem erre volt? Hát szerintem nem. Szerintem túlmentél. Ott. Ott. Miért halovány? Most már nem halovány. Yes. Yes, ez a srácok! Itt vagyok! Itt vagyok! Na! Kezdhetjük! Ajánlom, hogy olyan számot mondjatok, erről van szó. Na! Végre megérkeztünk a játék lényegéhez. Az egész játékot ezért tervezték. Mondjuk én a Red Dead 2-be is. Mi csináltál? Szétpókereztem, tehát itt izzadt a PS, hogy én tudjak pókerezni, emlékszem. Várj, most mi van itt? Itt elmagyarázza neked. Elmagyarázza neked a póker szabályait. Ott a bal felső sarokban. Hát ugye most a kisvak nagyvakot magyarázza el neked. Texas Hold'em-mel játszunk. Jó, héttel. Tehát gondolom tőle jobbra majd most. Most tudom megnézni a kártyámat, azért az nem lenne rossz. Jó, klik melyikkel? Q. Ó, oh, 2-3-as. Azok 3-asok? Ez 2-3-as. Jó, akkor először megadom, az a
Nem a hívni, hogy lehet megadni? A call az. Call. Az a megadni, na. Igen. A raise az a emelni, a fold az a bedobni. Oppa, egy drilling már van. Okosan csak megadunk minden. Nem, hát elriasztjuk őket. Csak megadjuk. Full. Ez már full. De hogyha valakinél van egy hatos, arra vigyázz-e. Jó. Ezt még mindig csak megadjuk. És utána fog visszaemelni egy kurva nagyot. Már mondjuk. 48, és most fogok all-in nyomni. Lesz a köcsög. Le kell lőjem, a hatosa van. Hát ez ennyi volt. Látjátok, így kell kiszedni belőlük a lóvét. Ez ennyi is volt, hogy ne maradjunk le a játékkal. Adjából azt hiszem, most ki kell szálljunk. Vagy ki lehet? Nem lehet, hogy lehet. Mi van? AS7. Hát azért azt még megadjuk. És mind a kettő kör. Úgyhogy ez... Igen. Call you. Oh, come on. Mentől már szar. Igen, ez semmi. Checkolni azt viszont még lehet. Emelt. Dobnám. F. Miért vigyázzon, akkor lesz egy hatos drille. Vegászi Feri is itt van velünk, ő pedig a nevéből adódóan ugye nem ma kezdte. Ez 3-2 és egy címbe, azért ezeket meg lehet játszani, főleg ha csak csekkelni kell. Én voltam a nagyvak, vagy mi? Ezt nem tudom követni, hogy... Hopp, ott van egy kettes. Egy párom van. Hát. Kettes pár az még... Jó, hát ez most úszott el. De mindig passzolgat mindenki, úgyhogy akkor... Két pár, most emelj. Mi van ott? 8? Nem látom. Nem, 3. Az 8. Az 8. Most 3? Az 3, nem? De várj, most ugye a fordítva van. Aha, igen. Az nem időre megy, ugye? Nem, ez két pár. Az két pár. Hát azt már lehet emelni. Amit úgy teszek meg, hogy fölfele gomb. Nem? Gondolom. Hát tudsz... Time is money. Ja, look aha, jó. Hát akkor emeljünk egy öt zsetont. Sure, I'll gamble. I think I'm gonna have to raise. Megadja. Az is megadja, ez baj. Vissza is hívott. 12-t hívott rá? Hát most van egy királypárja, ott nem lehet, vagy a 7-8. Hát sor nem lehet, szín se lehet. Mondjuk fosabb két párod nem lehetne, de... De az legalább kettő. De eddig csekkoltak. Mit mond a chat? Vágási. Ja, vágási? Vegászi Ferit olvastam egyből, hogy elkezdtünk fókerezni az óriási. Tényleg. Jaj. Na, erre jó a diszlexia, gyerekek, mert egy ilyen álomvilágban élek. Minden úgy alakul, ahogy szeretném. Most már Vegászi Feri leszel, az biztos. Sokkal menőbb át is írom. Látjátok? Én olyan vagyok, mint egy ilyen keresztelő ember, aki új nevet ad. Ja, rise, nem lesz tudja. Két párjuk, add meg, blöff föl, van tököd. Ez, amit mondhatsz a pókerben, ez a legrosszabb, a van tököd. Így lehet elveszteni kurva sokat. Az a baj, hogy nem ugye emberekkel játszunk, hanem gépekkel, és ezért ez így nagyon fura. Nem ja. Tudom, hogy igen, ezt akartam mondani, hogy itt nincsen pszichológiai komponens, csak veled. Igen. Jó, nézzük meg, mi történik. Még akkor is kurva jó vagyok. Megadom. Hol? Call.
You show two pair. Két királya volt, nem szopat. A király. Király drill. Király drill. What? You better give me a real card. Ez durva. Most már itt kell maradjunk az asztalnál, emberek. Nek már felesett 6-2, na ezt dobom. Ez max. Fold. Hát az a fold. Dobás, ugye? Igen. I'm gonna fold. Még sor lehetett volna belőle, de... Mert de így már nem. Azt a rohadt. Nem rossz. Tetszenek a kártya dizájnok amúgy szerintem. Nagyon jó, igen, szerintem is. Alfred nyert. Figyelj, ha lelőnöm ezeket. Csak úgy kérdezem, az sok pénz lehet náluk, nem? Már csak chipsek vannak. Ja. Hogyha még pókerezel egy kicsit, akkor egy perc szünetre elmegyek, jó? Jó, menjen, csak töltök egy kis vizet magamnak. Egészségedre, inges alak. Madgendernek már itt az egészségére. Jó, hát ezt megadjuk, mert 8-9. Oh! Na! Most kell. 5-5, most rámelünk. Pak. 10-15. Nesztek. Kezdjünk el keményen játszani. Azt is megadod. Akkor még emelek. El kéne riasszam. Nesze. A kurva szád. Hát az a megfélemlítés nem megy. Lehet magasabb 8-as párja, az hogy? Ugye olyan nincs. Mi nincs? Hát magasabb 8-as pályát, most elkezdtem szórni a lóvét. De nekem van egy 8-as párom, már mindenkit elzavartam az asztaltól, és ez a köcsög mindent megad. Már 111. 8-as pár... Hát a kísérőlap ugye az, ami számít, hát 9-es, hát lehet, hogy neki is van egy 8-as párja, és van mellé egy jó. Az lehet. De, mint mondom, nincs pszichológiai komponens, tehát lehet csak szórja be a pénzt, mint a hülye. Jó, leszarom, megadom, tessék. Két pár. Viszont 5-ösel drillje van így. Ha van. Flös már nem lehet. Jó, most ilyenkor egyébként nem szoktak csekkelni, de most ez egy gép, tehát most megnézem, hogy mi van akkor a csekkelek. Ő is csekkelt. Mi volt ott? 6-os. Pászki, akkor van egy 5-ös pár lent, meg egy 8-as pár a kezembe. Neki lehet egy 6-os párja, vagy magas lap. 6-os pár az még nem jó neki, viszont egy 5-ös drill az már jó neki. Úgy értem, hogy egy 8-as, meg egy 6-os pár. Ja, úgy. Hát most megint emelek. Igaz, sora is lehet. Álljunk meg! Ki mondta ezt? Keblete gamer. Cable the gamer. 5-6. 7-8. Hát hogyha 7-ese van, várjál, hogy van? Igen. 5-6. 7-8, de úgy is hogyha felt. 7-ese van és 9-ese van akkor, ugye? 5-6, 7-8, 9. Igen, de egy 9-es nálam van, tehát ha még nála van egy 9-es, akkor... Mondjuk is... Arra kurva kevés esély van szerintem. Arra van nagyobb esély, hogy 5-ös van nála. De mondjuk ezt így nem fogod megtudni, mert tényleg egy gép ellen játszol, úgyhogy... Jó. Nesze. I'm in. Now we got ourselves a game. Kurva életbe. Mindent megad, bazd, meg le fogom lőni a gecibe, hát ne szarozzunk tényleg.
7-es, 9-es, igen. De ebből egy 9-es nálam van, ne. Ha megadom. Nesze. Lássuk. Ötös király. Az drill. Az drill. De az ötös még nem volt lent akkor, vagy nem volt? Lent volt két ötös, kezébe volt egy ötös. Hát azt már a turnbe jött a második ötös. Ez lószar, ezt szerint bedobnám. Azt bedobjuk. Bassza meg. Az a baj, hogy olyan fura így. Ilyen gépfejével próbálok gondolkodni, hogy mi lehet. De mondjuk jól csinálta a gép, tehát ezeket meg kellett adni, meg visszahívogatott ügyesen. Nem riasztott el. Van valami. Jó hajt alá raktak. Azt még nem rakhattak alá ennyi. Milyen volt a Red Dead 2-ben a pókerezés? Én online pókereztem ott. Hogy érted? Hát úgy értve, hogy a Red Dead online-ba pókereztem, nem, nem izében játékba, vagy nem a story módba. Mindenki bedobta. Mindenki bedobta? Ja, egy nyert valami 7-10-t. Most hogy van ez? Én vagyok a nagy vak? Nem értem, hogy mi van. Ó. Király és kurva. Igen, Torvald online-oztam. Sokat, csak olyan kevés tartalom jött hozzá, hogy meguntam. Jól nézett ki, meg van a romantikája mondjuk egy hétig. Ó, Istenem, most meg ott van 8-as, meg mindenki. Na jó, check. I'm gonna check. I'm in. Hát meg ez a fekete, ez nagyon durván nyomja. Ezt kell előjük, gyerekek, tele lesz pénzzel. Mert ötöt már megadok. I'm calling. Always nice to see an old friend. Ez sehogy se jó neked szerintem. Csekkelni tudsz szerintem. Kurvanya. Jaj, te féreg! Ilyen jó volt a Western korszak, hogy egyszer lelőtted, azt mentél tovább. Lőd le, így van. Too much for me. Alfred. Alfrednak annyi, hazakísérem. Shit. Hát. Mondjuk nem szeretem az ilyen lapokat, de... De a szín az megegyezik, úgyhogy az meg. Megegyezik, úgyhogy végül is. Ó. Oh. És nem is rossz amúgy. Még egy kör lejön, és flush. Igen. Mennyi ráadásul... 11 az a pot, ugye? Uh-huh. Ráadásul... Megadjuk, csak megadjuk. Az ász az nálad van, úgyhogy egy elég erős flush. Igen. Hát az már nem az. Hát figyelj, 25%-od van még rá. Lejön az ötödik. Bejön, azt mondja a Cable the Gamer. Bejön, azt mondod? Úgyhogy ő felajánlotta a lábujjait, igen. Alfred most kipakol. Azt hiszem, itt Alfred nagyon nyomja, az a gép kedvence, de megadjuk rohad. Mi ez? Hármas! Ez dug föl a seggedbe, ez meg hogy, hogy van a nagy mondat a filmből. Ez meg az anyád seggébe. Az meg. Mit van? Semmi. Van? Nem. De állsz pár, ja hülye. Az a baj, hogy nagy emelést csinálnék, de valahogy nem bízok egy gépnek, nem merek nagyot emelni, mert ideig is emel. Jó, mondjuk hát volt egy díje. Ászpárral ezt elvinném, de közben folyamatosan emel, tehát nem hiszem, hogy semmilyen nincs.
Lehet van egy párja. Lehet, hogy két párja van. De igen, nem látod a viselkedését. Jó, most megadom. Oda se rá se tudok nézni. Lófasz. Ha. Mi volt neki? Lófasz, nem? Egy 9-es párja, azt hiszem. Az volt nem. Blöfölt. Semmilyen hát, nem volt. 9-es pár. Volt párja, igen. 9-es párja. Na jó van. Közben körbe tudok nézni, már ott van look around, left, alt. Left, alt. Bal és alt. Akkor mi van? Hát ezzel elég nehéz. És akkor közben az egérrel. És ha senkit nem zavar, hogy pont a köcsögöt nem látom. Ez így elég igazságtalannak érzem. Na mindegy. Look at your cars. Az a... Oh! És az asztal... Na mindegy. Még ez se van, ami jó. Ha nem jó a flop, akkor igazából. Hát igen. Még sor se lehet úgy belőle, mert hatra van egymástól. És már van kettőm? Ugye? Nem. Nem, kettő a... Ja, várjál, nem. A izé volt a nagyvak, a bajszos veled szemben, vagy a kisvak a bajszos veled szemben, nézd, ott vannak előtt a előttük a tétek, azok ketten. Ő az osztó a bajszos. Nem. De ő bedobott valamit már, ott van előtte, a korong. Uh-huh. Úgyhogy még nincs bent semmi, úgyhogy nem kockázhat semmit. Dobhatom ingyen, akkor dobom. De ott van kettő. Nem? Ugye nem egy 4-es dobtál el. Nem, egy 5-ös 10-es dobtál el. Te vagy a nagyvak. Ó, baszki. Mindegy. Ez lehet még izé. Ó, nem rossz. Vagy, hát de, rossz. De. Check. 789. Hát sor már nem lesz. Most kell ebből fölni a királyra. De ezek meg fogják adni, mert robotok. Majd meglátjuk, ha van egy kis szíve a játéknak, akkor nem. 10. Sure, I'll gamble. I'm out. Apát fasza. Neked is 5-ös párod, de övé magasabb. Hát de mondjuk magaslapra így megadni, hát mondjuk nem is volt sok pénz, na mindegy. Na ezt az assetet megjátszom, aztán megyünk. I see you want to play. Hát mehetünk az ászra. Hát ha. Hát... Nem. Tudom. Az már elment ez a hajó. Egy ötös talán még ha lejön 5-6-7, de még az se. Várjál, hogy van 5-6. Nem. Look at the table az E betűvel. 7-6. 6, 7, 8, 4, 5, 6, 1 5-ös még talán, ami nekünk jó. 4, 5, 6, 7, 8. Uh-huh. Ez egy 5-ös meg az ász. Kurva jól néz ki ez a dáma. Igen. 16, de a 16-ot nem ér meg, és a pot az meg 56. Szerintem. El kell hagyintani.
Ja, nem, Peti. Alfred már megint. Jaj. A következő nyertes körig, vagy hogy játszott? Hát, amit ugye szokták, bassza, meg a hetes szeretem egyébként. Hát ezt megjátszuk. A színe is az. Ez jó lesz. Szevasz, Peti. Na. Megadom, gyerünk. Á, nem. Nem. Ezt nem hiszem. Ezt nem. Fold. Turn. I fold. De mi volt az, az a baj, nem látom, mi jött le. Ötös, meg állsz. Nem? Honnan látod te azt? Hát... az asztalon láttam, hogy lejött. Big spender. I think I'm gonna have to raise. Vagy nem tudom, hogy mire gondolsz, hogy mit hát, kellett látni. Mi a... I knew desperation would set in. Én már bedobtam. Itt, ja, hogy most, mutatják. Ja. Aha. Ja, valaki jól inált, úgyhogy gondolom azért volt itt. Igen, itt jól inált a csávó, ezért jött végig most. És miért nem megy haza? Hát menyert. Nyert. Jajajaj. És akkor neki több volt. Hát ugye... 5-9. Egy szín, ez nem rossz. Szívott. Jó. Ennyit megér mindenképp. Ó, hej! Mi van? E-betűvel tudod amúgy megnézni közelebbről. Mindegy, mert... Oh, te jó ég. Hát ez ebben nem szállunk állunk be, mert ez pénz kidobál, gyerekek. Igen. Ezt elejtjük. Még csak. Somebody's throwing dust. I'm not ready to get out yet. Alfred. Ott az ász. Three kinds. Hát igen, magas lappal nyert. A magas lappal nyert az Alfred, nem? Ennyi. Az durva. Hát igen, mondom. 3-9. Bassza meg ezeket a kurva lapokat, ez szar. Ez semmi. Köze sincs egymáshoz a két lapnak. You born chicken? Or you just lost your ball? Let's see what we can do with it then. Na gyerekek, jöjjön már egy jó lap, azt megjátszok, és aztán kilovagolok. Na! Mi Alfred, ez nem szarra gurítam. Tud valami. Igen, ezért lesz kinyírva. Istenem. Max sor lehet még, aminek egyé. Milyen jó bekezdti. Ó, bassza, meg egy hatost is eldobtam, nem? Egy hatost és egy tízes dobtál el, nem? Tényleg? Igen. Hát van ilyen. Van. De szerintem most kíváncsi vagyok, ezt mivel nyerik. Szerintem azzal se... De ilyenkor hol látom, hogy mi a vége? Nem látom, mi történik. Mindenki bedobta. A srác nyert. Az Alfred. Hát ezt nem hiszem el. I get mad when I lose, you hear? General store says they're waiting on a shipment of canned goods. Howdy. Okay. Check. How are you? I'll put it out there. Királypár? Házpár. Ja, a streamet nézem, baszka. Ez 5 másodperc késésben vagyok. Nehéz. Király 3, bazd meg. De egy szín. Azt már meg kell játszani. Hát... igen. Szerintem ezt hagyjad. Hát, hogy elijesztem, de van benne 5.
Alfredot nem fogod elijeszteni, ez megad mindent, annyi pénze van, mint a... Ja. No. I'm watching you. Na, ott számál valamit, mert eltöröm a kezed. Ain't you mighty angry? Király hét, azt szeretem, azt megadjuk. I call. You ain't much fun. Azt is megadom. Na, most már a flopnak kezd, kell valamit kezdeni a királyokkal. Hát ez hihetetlen, a köcsögök mindig arra mennek rá, amit meg akarok játszani. Leszarom. Jézus hát Mária. All-in-nel tudod csak tartani, mert az Alfred betolta az eddig szerzett vagyon-e. Akkor van csapatom. What the hell? Hát eddig... Ott a hét! Egyszer is jött. Még egy hét! Megmondtam! Megmondtam! És ha ennél jobb lapja, az biztos kiírtok mindenkit. Kevés. Nem. Mi? Mi van? Ott a drill. Azért mondom. Mi történt? Én nyertem, nem? Egyébként elég hülyén van ez az eredmény hirdetés. Nem tudtam felfogni, mi történt. Lekoreografálva, mert... Ja, tehát ugye te annyit nyertél, ugye itt most tocozás volt, te annyit nyertél, amennyit a izétből tudtál. Milyen szám, amennyit ugye az All-in-et fedezett, úgyhogy is szétosztották. Jó, szerintem ez így szép volt. Yes, kilépek a pókerből. Ez mi a picsa? Ja, hogy... Azzal adta. Ja. 43-at nyertem. Nem szeretek amatőrökkel játszani, ne haragudjatok, szevasztok. Mi? 9-es pár volt a kezembe? Én nem néztem, mi van a kezembe, megmondom őszintén. Tényleg, passza meg. Nem szeretek amatőrökkel mondtam. Nem baj, ez biztos nem jött volna be, elbasztam volna az összes pénzt. Milyenkor érzem, ez szaga van ennek. Fortuna azt már nem adta volna oda. Király hét, gyerekek, ezt jegyezzétek meg. Ha egy asztalhoz ültök velem, akkor király héttel vigyázni. Azt mondja, meggyógyítom magam. Rengeteg pénzem van, szeretném elbaszni a boltodba. 25 dollár, úgyhogy 40 akárhány dollárod van. És tele van a HP-t. Jó, akkor nem baszok el itt semmit. Csak elbaszhattam volna, mert annyi pénzem van, hogy megtehettem volna. Akkor elmegyek B-hez. Az itt van egyébként két ház elodébb szerintem. Jó, hát a lovat nem várom meg, mert megrohadok. Ha menj a picsába, idáig vártam rád, hagyjál békén. Ó, Wegman Drill! Nyertél, az a lényeg fő. Köszönöm szépen! Ez igazán kedves. Köszi, köszi. Most már pénzbe is megkaptam az árát. Have you, Miss McFarlane? Yes, from Lee Johnson. To settle here and build a life for yourself. Lee Johnsontól hallotta, hogy itt most le fog telepedni, és épít magának egy életet, de hát rosszul hallotta, mert hogy már van alapból egy élete. Azt mondja, hogy két fontos aspektusa van az életének, és az egyiket hátra kell hagyni, hogy a másik túléljen. Ugye most a volt banda tagjáról, hogy volt banda társal, a másik meg a családja között kell választania. Miss McFarlane, I'm married. Házas.
have a son. I had a daughter, but she died. Volt egy lánya, de meghalt. Azelőtt egy bandában voltam. Bankokat raboltunk. Embereket zsaroltunk, és vonatokat raboltunk. Azt mondja, ennek a bandának a Bill Williamson volt az egyik tagja. És hogy fogva tartják a családomat, hogy, és hogyha cserébe levadászom a régi bandatagokat, akkor... akkor nem ölik meg őket. Even in this new country, memories don't really fade. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. He never saw his homeland, but to hear him talk about it, you'd imagine he only ever ate haggis and wore a kilt. And he hated the English for what they had done to his great-grandparents that he'd never met. People don't forget. Nothing gets forgiven. That's true. Especially when it comes to money. And you know, even now, after all his labors, my father's debts are still terrible. I worry every day about us losing the ranch. It would kill him. My father died when I was 8 years old. Azt mondja Chase, hogy az apja az hatalmas adósságban van. Ugye most ősökről beszélnek, hogy neki is az apja Skóciába jött ide, New Yorkba. És hogy mennyivel más az amerikai élet, mint a skót szoknyás tengeren túli. Háttér történet, anyukája prostituált volt, de nem tudta eltartani, úgyhogy gyárvaházban kötött ki, és ez már egyenes út volt egy bűnbandához. Megtanítottak, hogy kell olvasni, és hogy meglátni a jót a világban. De azért embereket ölt, igen, és meg is szenvedtem érte, megpróbáltam elmenekülni. Aztán sikerült is, de túl sokat mondtam már neked. Makokat. Most a lokálpolitikát hasonlította össze a banda béli élettel, hogy itt minden ugyanúgy történik, mint egy bűnbandával, csak... törvényel kell cicomázzák körül. No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture. Sure. Point me in the right direction. Szóval szüksége van valami ránk egy feladathoz. Csak mutasd az irányt. Mássza meg a lovam. Hegyez a lovadat. Na, meg akarja tanítani nekünk, hogy hogyan kell tehenészkedni. Ó, Istenem, azt hittem, hogy valami komolyabb munkát kapott. Hálás, hogy kiöntöttük neki a szívünket. Nagyon szerencsés a fia meg a felesége, hogy egy ilyen férfi. Vagy egy ilyen... apja és férje van nekik. Good to see you, Miss McFarland. Easy now. Whoa there. Menj a... get behind the herd. That should start the movement. Pozíció oda mögé, igen. Hát ilyenkor tudod, így tudod őket terelni, és ki kell őket most a karámból terelni. Valamit mondani neki? Hey, köcsög, gyere vissza! Ne csezd el a napom. Az én mondom. Hát inges alak, gulyás meló, hát a cowboy. Az cowboy. Az cowboy. Te nézz, legény! Ja. Azért valami hangot is adhatnék ki. Slowly, sweep back, semmi. Hát oda-vissza. Oda-vissza, hogyha így is sepergeted őket, tudod, lóval, így szépen lassan, én gondolom, tudod, ez a gumimelegítős. Ez? Hát, nem a kamerát, hanem gondolom a lóval. Most azt mondja, igen, hogy az ellentett irányba kell
menned ahhoz, hogy ugye a jó irányba küldjed őket. Vigyázz, sas. Csak már döglött. Látszik rajta. Na, húzzatok bele! Ez az. Ez nem az a vidék, ugye, ahol marhatorvajok lehetnek. Jaj, tovább kell őket hajtani. Hajjaj, a zene erősödik, mi van? Há, az mi? Igen, most mögöttük kell maradni. Hával és terelni őket. Vével rájuk nézel. Na, menjél már, olyan tényleg nyőszörgetni kell állandóan, mint hogyha egy ilyen... Ne. Menjünk egymásnak, jó? Azt mondja, hogy valószínűleg megtaláltad a... Azt mondja, valószínűleg tehetséged van és megtaláltad a szakmádat. Vagy ez, vagy az előző életedben egy tehén voltál. Ó, ez kedves. Kaptam $5, ennél ezzel a pókeren jobban keresek és kevésbé fárasztó, úgyhogy... Ennyi? Hopp, van egy 100-as honorom még pluszba. Mi van a little help-el? Cheat at poker. Cheat at poker. Ja igen, tehát hogy... You have discovered the elegant suit. Hát figyelj, itt vannak... Tehát ilyen összefüggések, hogy mondjuk, hogyha... Most az, hogy elegant suit, tehát hogy fölveszel egy jobb öltönyt, akkor... Lehet, hogy valamelyik alkalmas arra, hogy csaljál pókerben, vagy ilyesmi. Mert nagyon konkrétumokat nem osztanak meg azok az egysorosok. Na most akkor itt hagyhatjuk őket, ugye? Ja. Ennyi volt, találjátok haza, szevasztok. Azt viszont megtanultam, nem is kicsit. Hát azért ennél többet vártam. És még egyszer ide megyek a csajhoz. Vagy legyen répázás. Állj meg! Megállni is egy órán keresztül áll meg. A kontrollt lenyomva kell tartani. Na. Well, hello, Mr. Marston. How are you? Fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Did you meet my father? John Marston, this is my father, Drew McFarland. Drew McFarland. Örvendek a találkozásnak. Kérem. Szóval... Lányom azról informált, hogy... egy titkos küldetésem van itt, hogy... megszabadítson kéretlen személyeket a megyéből. Hálás vagyok a... vendégszeretetért, vagy a vendégelésért. 30 éve lakok itt, keletre jöttem. Azt mondja, hogy sosem volt egy nyugodt környék, 10 éve indiánokkal harcoltunk, aztán törvényen kívüliekkel. Kolera, rossz telek. Azt mondja, hogy eltemette az egyik gyerekét is emiatt. Under that unforgiving sun. That whole herd of cattle take sick and die. But I've never once doubted my life here. No, sir. Azt mondja, hogy nagyon sok meredek dolgot látott már életében, mióta itt él, de egyszer se kételkedett még abból, hogy itt kell élni. Sending out agents to
covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right. Williamson. Azt mondja, hogy az úgynevezett szövetségi kormány elkezdett ügynököket küldeni mindenfelé az országba, és nem kívánatott személyeket leszedni a térképről, így elkezdett aggódni, hogy mit jelent ez az egész. Well, you're a brave man. You're always gonna be welcome here. Azt mondja, hogy bátor ember vagy, és mindig szívesen látunk itt. De mondd meg a barátaidnak keletre, hogy nem szeretjük őket errefelé. Osonnak errefelé, és gémkednek, meg titkos küldetéseket csinálnak. Ugye most a szövetségi kormány ügynök erről beszél. Good. Well, we won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do. Mr. Marston, do you want to join us? It's Daddy's favorite pastime, apart from political discourse, that is. What is? Csatlakozhatnánk hozzájuk. Come on. Lovakat betörni. You're a pretty decent rider. For a city dweller, that is. Füvet nyírni, mikor fogok. Ez ugye most ugye ennek a terjeszkedésnek a híre, ugye az, hogy a bandákat elkezdik felszámolni, és kicsit maradványaikat is megpróbálják szétszedni. És ugye a John is egy ilyen szövetségi kormányügynök, vagy egy szövetségi kormányügynökség bérelte föl, hogy szabaduljon meg a régi bandatagoktól. Mi az a hit? Hol? Eltűnt az F-fel, lehetett volna valamit. Ja, Hitch az a, ja, Hitch az a megkötni. You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir. Ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshall got from Blackwater. Ain't exactly a state secret, sent you. Well, is he wrong? I saw those men from the train. The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eyes. Mr. Marston! He's right. Now, I don't know much about politics. Ugye annak ellenére, hogy mi is az, hogy minket azok az ügynökök küldtek, a John szerint is a kormány elmehet a búzsba, mert hogy ugye a halott ember szeméről is halottnák az érmény. Kapni a lovakat. Lasso wheeled horse. Oké. Tartsd a nyomba. A jobb klikken. És a bal klikkel dobod el. Meg leszel, baby, gyere, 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 gyere. Anyád, és vissza kell menjek a horszokhoz, mert nem azt kellett elkapjam. Természetesen. Hol vannak? Visi, jó a kérdés, nem. Ott vannak, na! Szállj le a lóról. Tiedről. Oké. És menj közelebb, próbáld meg egy kicsit. És szállj föl rá. Jaj, egy göbbe törjük, az fasza. Jól van. Oké, A-val és D-vel. Igen. Tehát ahogy másik irányba, ahogy éppen megpróbál leesni. Csak nem tudom. Anyád. Gyerünk! Semmi gond, mindjárt betöröm.
Meg vagy te! F! Fasz meg, mit csináltam? Elrontottam. Hát a póker ennél könnyebb azért. Jól van. Oké, megvan, gyertek! Ez az! Figyel! Jó! Hő! Ellenkező irányba, hogy megpróbálom. Hát de ha melyik a melyik? Ugye? Ez van a kérdés, hogy szembe vagyok. Hát igen, szerintem ahogy állsz úgy. Mármint, hogy ahogy te nézed. A meg D az pont a másik két. Hogy vissza kell toljam. Aha, ja, lehet, hogy meg vagyok. Ja, jó, akkor rendben vagyok. Azt hittem előre meg hátra kéne egyensúlyoznom. Ennyi! Ez a valódi életben is így. Hát ez kb. Ennyi lenne. Ez ennyi. Na, szállj fel a lovadra. Nem a tiéd öreg, de mindegy. Én fogta. Hé! Hé! Gyere már ide! Na, a másikat is. Mi? Istenem, mindenki fog egyet magának? Hát megőrülök. Backupod, gyere ide, leszállok! Tartsad először, oda megyek, gyere ide, ráülök, és... Hey, te, gyűjtse, hőte, micsoda, ráülítok, megdöglik, várja, A farkamat beleverem, hogy egyenesen álljon a gerincem rajta. Maradjál te hőte! No, úgy is elfárad, na, jó, jól van. Te is a csicskám lettél. Következő. Mi nem akartok velem egy egész ménest megszeríteni, mert... Ez a baj, ha jól csinálod a munkádat, mindent veled végeztetnek el. Kihasználnak a rohadékok, azt kezdem érezni. I like your father. I'm glad. He's quite a character. You have a good life here. A life I want. Lehet, hogy az apját baszom meg, nem is őt. Már elnézik. You have enough. It's one that gets so many folks in trouble. Kell beszéljek ilyenkor, gyerekek, ne haragudjatok. Minden nőtől elnézést kérek, hogy megbotránkoztatja őket, de karakterbe kell lennünk. Some deck must be shy of Joker, Miss McFarlane. Ez így megy egyébként a... A lóbetörés a másik játékba is? Hát ott azt hiszem, hogy szofisztikáltabb egy kicsit, ott eleve egy szépen óvatosan kell megközelíteni, ha túl gyorsan lépkedsz, akkor ideges lesz, ha túl lassan, akkor elszalad. Hát az a játék, az minden egy kicsit tovább lett fejlesztve, mint itt. Well done, Mr. Marston. These are fine horses. Hey, Bonnie. Amos was saying some horses been spotted somewhere outside of Armadillo. Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses. Na, Armadillon kívül is vannak még lovak. Elvileg most elmegyünk őket megnézni. Jaj! Most már megbántam, hogy gyilkoltam a másik városba, milyen jó kis feladatok lehettek volna ott. De te tudja, hogy Chase, hogy mit akarsz tőle, és kihasználja, hogy nagyon egy karnyújtásnyira tűnik a... Vagyok most abban a városban megyünk. Tényleg? Aha. Az jó lesz. Akkor az izgalmas lesz legalább. Where'd you get your airs and graces, Miss McFarlane? From a couple of chief governesses, Paul hired to save us from being savages. I'd like to talk about more than just cattle and chickens sometimes, that's all. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He'd never admit it, but my paw's a lot frailer than he looks. You're worth two of any man I know, miss. I'll try to take that as a compliment. Miről beszéltek?
Arról, hogy honnan szerezte, tehát most bátyavej volt arról, hogy honnan szedte össze magát a Chaisi, miért van ilyen jel... Miért van ilyen jelleme, és olyan mesélete gyakorlatilag a neveltetését, hogy mind, miken kellett keresztül mennie. Na, megtaláltuk a... Kik ezek? Mindenki ráthajt, bébi. Ezek, akiktől az armadillói fülest kaptuk. Na, menjünk a csorda mögé. És a kanyonba, csapdába ejtjük őket. ICD-k ez, hát nem tudom. Azért beszélnek így addig, hogy ne unatkozzanak a játékosok. Igen. Meg hát úgy, hogy tele van muslincáddal a, muslincával a szád, de... Na most a kanyonba kell ugye helyemre. Veterelni őket. Ja, veterelni? Azt nem, mögül igen, oda kell őket, terelni a sárgához. Jó. Dogot nem tudom, a kettőbe lehet. Abba lehet látni a lónak a... Pakiát is kettőbe. Mindenféle, igen, és ugye azt annó azzal reklámozták, hogy bizonyos szervek akkurátusan viselkednek hőmérsékletváltozással a lovon. Ugye. Hát torkos miért úgy egyedül állunk, csinálom? Bekergettünk a kanyonba egy csomó lovat. Itt lelődik őket. Mert a lovakat lelődik, ugye. Mindig azt hiszük, hogy van esélyünk a nőnél, de mindig van még egy feladat, és már kezd gyanús lenni, torkos, ez a helyzet. Ah, megcsináltuk. Igen, gyönyörű állatok. Mi történik? Elmenekült a ló, úgyhogy össze kéne szedni. Melyiket? Ami elől van? Hát az egyet, amelyik elől van, ja. Hát amelyik a térképen van. Az a csődör. Na menjél már! Elkapom! Szétszedem! Hol vagy? Hol vagy? Jövök érted! De jó, mert itt nem nagyon lehet bukni a lóval, azt érzem, nem? Ja, igen, a kettőben azt nagyon sokan rühelték, hogy... Ő az? Aha. Ilye. Megvadultál, kicsikém, mi? Gyere, gyere! Azt mondja, ne kanyarodj! Ne kanyarodjál! Baszd meg! Na! Baszd meg, itt van egy centír, és nem... Gyere ide! Gyere ide! Hey! Jó! Megász! Right horse! Oké. Okay. Nyugi, nyugi! Semmi, semmi baj! Semmi baj nincs! Semmi baj nincsen! Nincs a szőrén, ülöm meg, érte? Kitépem a hajadat! Kitépem a hajadat! Kopasz leszel, mint én öreg! Gyere! Elég! Elég! Marad! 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 Mi? Csoda, mi, ma, nem, maradj már, passz meg, maradj már, ez az. Ja. Szerintem ezt tudnánk még egy ötször megcsinálni, nem, ha mondjuk, ha most már ennyi.
Tényleg itt van torkos is, jól csináltam? Így kellett? Torkos a csatorna lószakértője. Na? Mit szólsz, baby? Ideje, hogy téged is betörjelek, ha érted, mire gondolok. Szép munka, magam sem csinálta volna jobban. Hasd meg a lovat, asszonya. Hát nekem van a fekete, az jobban tetszik. Mi? Tarts meg a lovat, de nem ezért csináltam, te ringyó! Hatszaros petákért meg egy lóért. Oh. Oh. Hát nagyon csúnyán meglettem alázva. Hölgyeim és uraim, ez a szomorú történet eddig tartott. Nem tudom, mi lesz ezzel a játékkal, megmondom őszintén, mert meg kell mondjam, hogy meg vagyok vele elégedve, főleg, hogy a Red Dead Redemption elődje, hány éve, 4 éves játék, ahhoz képest a grafika is jó, a hangulat is jó, sőt, az a meglepő, hogy szinte ugyanolyan jó játszani vele, mint az elődjével, persze ott rengeteg minden van, amit, hát, hogy úgy mondjam, amit már megcsináltak, és amitől az még jobb természetesen, de hát azt kell mondani, hogy ez jó. Ez jó, gyerekek. Úgyhogy nem tudok róla rosszat mondani. Egy nagy nyílt világban lehet kalandozni, akinek rosszabb gépe van, az is tudja használni. Szerintem nagyjából azt, úgy hallottam, a sztori is elég jó, és bizony előfordulhat, hogy ezen végig fogjuk verekedni magunkat, de egyelőre van még elintézni valónk. Ha megnézitek a menetrendet, ami pont most lett földobva, akkor láthatjátok, hogy mik lesznek ezen a héten, ugyanis nem lankadunk, hanem megyünk előre. A Silent Hill második részét hát sajnos rácuppantunk, tehát azt holnap reggel 10-kor, és ezt most még egyszer kiemelném, reggel 10-kor reggeli horror. Jó? Tehát aki reggel szereti a horrort, jó érzés, hogy itassa át a napját, a rémület az legyen velünk, és a fifásokat pedig azutáni nap reggelén várom. Úgyhogy gyertek, illetve gyertek színházban, még egyszer elmondom, mindenkinek az akasztott ember februárban már föl lesz véve, és onnantól nem lesz látható. Úgyhogy aki szeretne, a linkre kattintva jöjjön el, Budapesten a hó végén lesz dupla, de előtte még Szolnok, Máté Szalka ezen a héten, aztán Nyíregyháza, Püspökladány, Újfehértó, Dorog, Pilis, Sárvár, és megyünk mindenfelé, illetve nagyon szépen szeretném megköszönni Putynak a munkáját, mert szerintem ismét egy remek fordítózást láthattatok. Akit érdekel a fantasy, a szerepjáték, az AD&D, akkor láthatjátok Putyékat a Fekete Puty csatornáján, illetve az Elme Színház YouTube csatornán ő játszani szerepjátékot, amihez szintén sok boldogságot kívánok. Köszönöm szépen. Igen, én mesélek egy szerepjátékot, most csütörtökön játszunk legközelebb, ha gondoljátok. Ott van a cseten a nevem, kattintjatok rá. Köszönöm a megemlítést. Kiistelted linkbe, én azt nem tudom, hogy hogyan kell. Torkos hát, aki tudja tenni most, mint moderátor itt van. Minden reggel horror egyébként teljesen igaza van. És köszönöm szépen a támogatásoknak, Inges Alaknak, még egyszer Inges Alak ezzel be is húzta az első helyet. Vegbandrill a második helyen a szurkolók között. Nagyon köszönöm nekik is, meg mindenkinek, aki adományozott. Szóval holnap találkozunk, addig is csodálatos éjszakát mindenkinek. Szevasztok! Sziasztok!